a szíveteken viselitek a gyerekeink, a gyülekezeti gyerekek, a saját gyerekeitek hitéletének, lelki életének a sorsát, gondolatát, és itt vagytok velünk. Szeretettel köszöntjük a mai napi előadónkat, Keren Holfordot is. Kerent én már azelőtt megszerettem, mielőtt személyesen találkoztunk volna. 27 évvel ezelőtt született meg a fiam, és akkor volt egy könyv, ami nagyon sokat segített nekem abban az időben. Itt láttam, hogy mások is bólogatnak. Az Istenem tett kedvessé a Mami című könyv, hát nekem az akkor rengeteget nyújtott, és ezúton is köszönöm, Keren. Aztán a személyes találkozásunkra úgy 10 évvel ezelőtt került sor, és hát amikor személyesen találkoztunk, összeszedtük az iskolában tanult németünket, ugye én németet tanultam mindig, ő is tanult az iskolában, és akkor így elkezdtünk kommunikálni, és hát a személyében egy rendkívül kedves, egy rendkívül segítőkész, és nem utolsó sorban rendkívül kreatív hölgyet ismertem meg. És hát azt tapasztaltam, hogy ő is ugyanúgy a szívén viseli a gyerekek sorsát a gyülekezetekben. És, bocsánat, itt kiszáradt a szám közben. A divíziónkhoz, hát próbáltuk tegnap Gáborral kiszámolni, hogy mikor is került igazából a divízióhoz Keren. A férjem azt mondta, hogy hát amikor a ló hozzánk került, a lányunknak lova van, amikor a ló hozzánk került, azt se tudtuk kiszámolni, hogy mikor volt pontosan. Tehát a divízióhoz először a családi osztályvezetőjeként került Keren, és az utóbbi időben, az utóbbi ciklusban pedig a gyerekszolgálatok osztályát és a családi osztályt is ő vezeti, aminek én külön örülök. Férje Bernie, 3 felnőtt, már házas gyerekük van, és hány unokátok van? 4 and 1 extra one coming this week. Tehát 4 és 1 a hét folyamán jelentkezik, majd úton van. Szeretettel köszöntünk Keren itt a körünkben, és izgatottan várjuk az előadásokat, de előtte szeretnénk majd egy rövid áhítatra még Gábort megkérni. Esetleg valaki Kerennek tudna súgni angolul? Nem? Köszönöm. Rövid lesz, ígérem. Nagy-nagy örömmel köszöntelek én is benneteket, és gondolkodtam, hogy hogyan lehetne megszólítani benneteket, hogy az semmiképpen ne sértő legyen, hanem azt fejezze ki, hogy én ezt elismerésként gondolom. Hát ez a megnevezés jutott az eszembe, hogy szeretettel köszöntöm az ország legzizibb adventistáit. Ez így elég hízelgő? Vagy legflúgosabb? Nem is tudom. Szóval nagyon szeretném, hogy ezt ne lebecsülésként hallgassátok, hanem elismerésként hallgassátok, mert azok az emberek, akik gyerekekkel foglalkoznak, mások gyerekeivel ráadásul, néha mások neveletlen gyerekeivel, a szabadnapjukon, azok, akik vasárnap hajnalban fölkelnek azért, hogy eljönnek egy képzésre, hát azok nem százasok. De mi így szeretjük őket. És azt gondolom, hogy jelen pillanatban ti vagytok az egyház legnagyobb erőforrásai. Én mindig azt vallom, hogy a gyerekek nem a jövő, a gyerekek a jelen. És ha ez nem így van, akkor nincs jövő. Akkor a jövő is felejtős. Csak így a flúgossággal kapcsolatban egy röpke kis szösszenet ma reggelről. Mi 173 kilométerről jöttünk, és 6 óra után egy picivel keltünk, aztán elindultunk, és ahogy így pásztáztam a rádió csatornákat, hogy valami úgy fölébresszen bennünket, a Petőfi Rádióban egy olyan műsort csíptünk el, ami a Csukás Rádiót kapcsolja át, azért, hogy vasárnap reggel a szülők tudjanak egy kicsit aludni, és a gyerekek mesét hallgassanak. Hát ott ragadtunk egy pillanatra, és meghallgattuk a mesét a kolbászról, ami ránőtt a fickó orrára, megvan mindenkinek a mese, a 3 kívánság, tudjátok. És amikor vége lett a mesének,
akkor bejátszottak egy Halász Judit dalt. És hát ez így mindjárt így kellemes emlékeket ébresztett mindkettőnkben, nem a mi gyerekkorunkból, csak hanem a gyerekeink gyerekkorából, akik ma már mindketten felnőttek. És így egymásra néztünk, és kiolvastuk egymás gondolatát, Spotify elővéve, Halász Judit Best of, és egész úton Halász Juditot hallgattunk, és énekeltünk hangosan az autóban. Úgyhogy aki gyerekfoglalkozásokat vezet, meg gyerekszolgálatban dolgozik, az igenis flúgos. És ez így van jól. Így szeretünk benneteket. Egy flúgos történettel kezdeném ezt a mai napot, mégpedig az apostolok cselekedeteiről írott könyvnek a 20. fejezetéből. Ez egy nagyon-nagyon fura történet, engem mindig irritált, de aztán átváltottam az irritációt tanulásba. És valami nagyon szépet tanultam meg belőle. Ez a történet elvezet bennünket a troászi gyülekezetbe, és hát egy pár perc erejéig egy kirándulást teszünk Troászba, és megnézzük, hogy mennyire gyerekbarát ez a gyülekezet. Mert hogy azt szeretnénk, hogy az összes gyülekezetünk gyerekbarát hely legyen, nézzük meg ezt a gyülekezetet, mennyire gyerekbarát, vagy mennyire nem, aztán majd ti megítélitek a végén. Abcsel 20, 7-től kezdem olvasni. A hét első napján pedig, amikor összegyűltünk, hogy megtörjük a kenyeret, Pál prédikált nekik, és mivel másnap már el akart utazni, a tanítást egészen éjfélig meghosszabbította. Elég sok lámpás volt abban a felső szobában, ahol együtt voltunk. Egy Eutikosz nevű ifjú pedig, aki az ablakban ült, mély álomba merült, mivel Pál sokáig prédikált. És az álomtól elnehezülve leesett a 3. emeletről, úgyhogy holtan szedték fel. Ekkor Pál lement, ráborult, átölelte, és ezt mondta, ne zajongjatok, mert a lelke benne van. Azután felment, megtörte a kenyeret, evett, és még sokáig, egészen virradatig beszélt. Majd útnak indult. A fiút pedig élve hozták fel, és egészen megvigasztalódtak. Fura kis gyülekezet, nem? Elmegyünk Troászba, szétnézünk egy kicsit, és mit látunk? Egy olyan gyülekezet, ahova a gyerekek is, a fiatalok is szívesen elmennek, és amikor már úgy kezd mindenki feszengni, hogy lassan haza kéne menni, meg hát ez a lelkész igazán már a pontot megtalálhatná a mondat végén, de senki nem teszi ezt, mert mindenki attól fél, hogy valamiről lemarad. Milyen gyülekezet az, ahova a gyerekek és a fiatalok olyan szívesen mennek, hogy inkább ott alszanak el, de nem akarnak lemaradni valamiről. Fú, ez a gyülekezet tetszik nekem. Ez egy jó kis gyülekezet. Az a gyülekezet, ahova a fiatalok örömmel mennek, és inkább elalszanak az ablakban, mint hogy hazamenjenek, mert attól félnek, hogy lemaradnak valamiről, az egy jó gyülekezet. Az egy gyerekbarát gyülekezet. És gondolom most így mindenféle történet így viharzik az elmétekben a saját gyülekezetetekből, esetleg a saját gyerekkorotokból, esetleg a saját gyerekeiteknek a menjünk már haza, éhes vagyok, pisilni kell, álmos vagyok, és mindenféle hangok. Úgy tűnik, Troászban nincsenek ilyen hangok. Troász egy olyan gyülekezet, ahova szívesen mennek, és azért úgy megjegyezném, egy gyülekezetnek az egészségi állapotát fel akarjátok mérni. Egy nagyon jó lakmuszpapír, egy nagyon jó fokmérő, hogy vajon a tinédzserek szívesen mennek-e oda. Sőt, ha még jobban fel akarjátok mérni az egészségi állapotát, akkor nézzétek meg azt, hogy a tinédzserek a gyülekezetben hogyan beszélnek a kortársaiknak a gyülekezetről. Ahova egy tini elviszi a barátját, az egy jó gyülekezet. Amelyik gyülekezetet szégyelli a tini, és letagadja azt is, hogy oda jár, vagy köze van hozzá, az nem annyira jó gyülekezet. És akkor tompítottam azt a szót, ami a fejemben megjelent, mielőtt kimondtam a mondatot. Szóval ez egy jó kis gyülekezet. Ez egy gyerekbarát gyülekezet. Szeretnék egy ilyen gyülekezethez tartozni. Ugyanakkor, hát ennek a gyülekezetnek van még mit tanulnia. Ez a gyülekezet egy fejlesztés alatt álló gyülekezet. Hát milyen gyülekezet az, ahol annyira nem figyelnek oda a gyerekek épségére, hogy a 3. emeletről az ablakból kiesik egy gyerek. Könyörgöm. Hát ilyet nem lehet megengedni. Ilyen nincs. És akkor ez arra szólít fel engem, hogy így végignézem a saját gyülekezetemet, hogy mennyire biztonságos hely a gyülekezet a gyerekek számára.
Mennyire gyerekbarát hely a gyülekezetünk. És akkor elindulok a bejárati ajtótól, és elkezdem végignézni az összes termét a gyülekezetnek. Vajon az ajtók nyitásakor, csukásakor figyelünk-e arra, hogy hova fér be egy ujjacska, és esetleg baj történhet? Vajon megfelelő ülőalkalmatosságok vannak-e a gyülekezeti teremben, ahol a gyereknek nem lóg le a lába mondjuk 2 órán keresztül, és gémberedik el minden végtagja? Vajon látnak, hallanak-e jól? Vajon van egy olyan kis szekrény, ahol mindig van valami a gyerekek számára, akik közben megéheznek? Vajon a mosdó hogy van felszerelve a gyülekezetünkben? Biztonságosak-e a mosdóink? Például van-e egy kis fellépő, ahova fölléphet kezet mosni, vagy így kell megmosnia a kezét? Vajon van-e az ülőkén ilyen kis szűkítő, ami csak egy mozdulat oda teszed, és akkor ő is kényelmesen rá tud ülni, és nem kell attól rettegni, hogy te jó ég, beleesek mindjárt, és ott krokodilok, meg kígyók, meg ki tudja, milyen állatok leselkednek rám. Vajon amikor lépcsőn kell felmenni, akkor vigyázunk-e rájuk, hogy ne tudjanak mondjuk így 200-al zsum, düm végigfutni, hanem mondjuk egy ajtót kinyitsz, amikor lent elindulsz fölfelé, fönt egy másikat, hogy valahogy védjük, óvjuk őket. Gyerekbarát helye a gyülekezetünk. Hát Troász nem túl jól vizsgázott ebben a vonatkozásban, de legalább nekik volt egy Pál apostoluk, aki föl tudta támasztani. Mi gyülekezeteinkben nem biztos, hogy ez kiszámíthatóan, előre bejósolhatóan működik, úgyhogy lehet, hogy nekünk inkább jó, hogyha végig gondoljuk előre, és megteszünk minden óvintézkedést. Például, hogyha egy emeleti szobában van a gyerekfoglalkozás, akkor mondjuk az ablak zárható legyen, akár kulccsal is, mert hát tudjátok, minden gyülekezetben van az a Zolika, meg van az a Danika, akire külön kell figyelni, és 2 embert kell ráállítani. Látom, eszetekbe jutottak a ti gyülekezetetek, Danikái, meg Zolikái. Szóval, hogyan lehetne a gyülekezet egy gyerekbarát hely? Mert ahova a gyerekek szívesen mennek, oda a családok is szívesen mennek. És ahova a családok szívesen mennek, oda elkezdenek más családok is jönni. És ahova a családok szeretnek menni, az a gyülekezet óhatatlanul elkezd növekedni. Bármit tesztek ellene, visszafoghatatlan lesz a növekedés. Úgyhogy jobb, ha erre már is felkészültek. Ez egy óriási veszélyforrás. Ha elkezdtek tenni valamit a gyerekekért, szívesen jönnek a családok, szívesen jönnek más családok is, és a gyülekezet, ha akarjátok, hanem növekedni fog. Ez nem fenyegetés, ez ígéret. Imádkozzunk együtt. Menjél, édesatyánk! Annyira örülünk annak, hogy ma együtt tölthetünk egy napot azért, hogy a gyerekekről gondolkodjunk, és arról, hogy hogyan tudnánk még jobban elérni az ő szívükhöz a te üzeneteddel. Szeretnénk megszólítani őket, szeretnénk mindannyiukat a nevén szólítani. Azt szeretnénk, hogy minden gyerek, aki eljön valamelyik gyülekezetünkbe, az menthetetlenül megérintődjön a te szereteteddel úgy, hogy soha többet ne tudja magát kitépni a te karjaidból. Arra kérünk, Istenünk, hogy mindaz, amit ma tanulunk, az erre készítsen fel bennünket, az ebben tanítson minket új utakra és új lehetőségekre. Kérünk téged, hogy legyél Kerennel, amikor az új gondolatokat a szombatiskolával kapcsolatban, az új szombatiskolával kapcsolatban megosztja velünk. Segíts bennünket megérteni mindent, átlátni. Legyél Dórival is, amikor majd a kérdésekre válaszol, és legyél mindannyiunkkal, hogy a figyelmünk legjavával tudjunk itt jelen lenni. Köszönjük, Istenünk, hogy meghallgatsz, és köszönjük azt is, hogy már otthon készíted az utat arra, hogy amikor lelkesedéssel visszamegyünk, akkor ne tudjanak elkeseríteni, lehúzni, eltántorítani bennünket, hanem nyitott kapukat döngessünk, amikor hazaérünk, és mindenkit meg tudjunk a lelkesedésünkkel fertőzni. Ezt kérjük tőled, Atyánk, Jézus nevében. Amen. Részt vettünk ezen a képzésen február folyamán, és azzal a céllal, hogy elhozzuk majd nektek, de külön öröm, hogy egy olyan személyt kérhetünk meg erre, hogyha már Keren úgyis itt járt tegnap a női szolgálatnál, akkor jöjjön el hozzánk is, aki maga is tevékenyen részt vett
az ötletelésben, a leckék kidolgozásában. Annyira szemet gyönyörködtetőek ezek a dolgok. Mi még nem találkoztunk februárban mindennel, még akkor nem volt szerintem ez a gyönyörű szép plakát, hogy ez mire szolgál, azt majd Keren el fogja mondani, és most látom először így kézbefogható módon a babaléptek anyagot is. Keren, kérlek, gyere! Maybe we can There's another. change We can this. use one of the music We can stands. give this to... Tedd oda le. Nem kell. Én figyelem ott. Nem kell fogni, tedd le nyugodtan. Ez nálad van? Ez a tiédet léptető, ugye? Akkor léptes. Vagy én léptetem. Oké. So, I'm just wondering how the slides go. Oh, okay. Okay, good to know you. Okay. Well, good morning, everyone. It's lovely to be here. Jó reggelt mindannyiatoknak, nagyon jó itt lenni veletek. And I'm so excited to see you all. Annyira izgatottan vártam, hogy láthassalak benneteket. And I'm really excited to introduce Alive in Jesus. És örömmel mutatom be nektek az Életöröm Jézusban című szombatiskolát. We are so blessed as an Adventist church. Nagyon áldottak vagyunk, mint adventista egyház. Alive in Jesus is absolutely the best Bible curriculum in the whole world. Az Életöröm Jézusban, túlzás nélkül mondhatom, a világon a legjobb gyerektanítói anyag. I can't tell you how incredible it is. Nem tudom szavakba foglalni, hogy mennyire hihetetlenül jó. Each time we have done the Sabbath School curriculum, it has been as good as we could at the time. Minden alkalommal, amikor létrehoztunk egy új szombatiskolai anyagot, az annyira jó volt, amennyire csak jóvá lehetett abban az időben tenni. But this time we have brought together the best research in the world to create Alive in Jesus. De ezúttal a világon a legjobb kutatási anyagokat raktuk össze, amelyek a hátterében vannak ennek az anyagnak. And a massive team has been responsible for creating all the materials. És egy hatalmas, világszéles csapat felelős azért, hogy a lehető legjobb anyagot állítsa össze. And as you can see, this beautiful backdrop. És ahogy látjátok ezt a gyönyörű plakátot is itt a háttérben, This is for beginners, year A, quarter 1, and it has that written in the corner. van itt a sarkában egy kis kód, BYAQ1, ez a kezdő csapatnak az első negyedévi anyagához szól. And these are available as downloadable files. Apró léptek. Once again, please. Okay. These are available as files you can download and print for yourself. Ez mind megtalálható lesz majd az anyagban, amit meg fogtok kapni, és ha akarjátok, akkor ugyanilyen nagyban ki is tudjátok nyomtatni. You can take the file to a print shop and ask them what size, tell them what size and material, and they will make it. Elvihetitek egy nyomdába, elmondjátok, hogy milyen anyagra szeretnétek nyomtatni, milyen méretben, és olyan felbontásban lesz megkapható, hogy ugyanilyet ki tudtok otthon is nyomtatni a gyülekezetetekben. So whatever your Sabbath school room looks like, if you create a space, you can hang these beautiful murals on the wall. Tehát bármilyen teremben is tartjátok a szombatiskolát, ezt egységessé tudjátok tenni azzal, hogy a falat például ezzel borítjátok be. And I would love to have this on my wall. És hát én is szeretném ezt a saját falamra kitenni. It's even too big to hang in my office. Még az irodámhoz is túl nagy, mert nem fér be. But it was the one that was supplied from the GC as an example. De ezt a generálkonferencia bocsátotta a rendelkezésemre, mint szemléltető eszköz. Before I start, I just want to tell you a story. Mielőtt elkezdeném, egy történetet szeretnék And I mesélni. want you to help me. És arra kérlek titeket, hogy legyetek a segítségemre. So this tells us something about our role as Sabbath school teachers. Ez a történet arról mesél nekünk, hogy milyen is szombatiskolai tanítónak lenni. This is a coloring book about the Bible. Itt van egy színező könyv, kifestő könyv a Bibliáról. But sadly, it has nothing in it. De sajnos semmi nincs benne. It's completely empty. Teljesen üres. And this is like the children that come to our Sabbath school sometimes. És ez olyan, mint amilyenek a gyerekek, akik eljönnek a szombatiskolánkba néha. And we have a special job to tell them the Bible stories. És a mi dolgunk az, hogy elmondjuk nekik a bibliai történeteket. So what I want you to do is I want you to draw in the air your favorite Bible story. És most arra kérlek titeket, hogy ti rajzoljátok a levegőbe a kedvenc bibliai történeteteket, And hold the end when you finish. és a végén, azt remélem majd,
And then I want you to throw them at the book. hogy we will? Throw them at the book. Beledobjuk majd a könyvbe, jó? Okay. Tehát rajzoljátok le a történeteteket, fogjátok meg, és dobjátok bele ebbe a könyvbe. But you must be really gentle. De gyengédek, lágyak legyetek. And make sure you point them at the book. És biztosan a könyvbe dobjátok, ne rám. So they don't land on my head. Nem szeretném, hogy fejbe vágjatok vele. So draw your picture quickly. Here's Tehát Noah's gyorsan Ark. rajzoljatok egy történetet a levegőbe. Okay, hold the end. Fogjátok meg. Are you ready? Készen álltok? 1, 1, 2, 3. 3. Dobjátok bele. Let's have a look. Oh. Oh no. Oh, jaj. They didn't stick. You know what we forgot? Nem ragadt oda. Tudjátok, mit felejtettünk el? To put some glue on it. Ragasztót nem tettünk rá. Lick your finger first. Mutató And then draw. úgy, megnyálaz. Okay, you Rajzoljátok le újra. You got them? Megvan? 1, Fogjátok meg. 2, 1, 2, 3. 3. Dobjátok! Let's have a look. Oh wow. Look at your, oh my goodness, you're such good artists. Look at that. Milyen jó művészek vagytok! Nézzenek oda! Isn't that amazing? Nem csodálatos? See how many lessons you've taught the children? Mennyi történetet mesélhettek a But you gyerekeknek? know, it's a bit boring, isn't it? De ez egy kicsit unalmas így, nem? So the children love to see colorful things. A gyerekek szeretik a színes dolgokat. So do you think you could color them in for me? Kiszíneznétek őket nekem? I want you to think of your favorite color Gondoljatok a kedvenc színetekre. in your mind. Gondoljatok így az elmétekben a And then kedvenc get színetekre. some Megvan? color on your finger Egy kicsit festékezzétek be az ujjatokat, and throw it very carefully at the book so you don't get it on my. rajzoljátok le, de vigyázzatok, a ruhátok ne legyen festékes. 1, 1, 2, 3. 2, 3. Dobjátok! Oh no. Ó, nem már! No color. Nincs benne szín. What did we forget? Mit felejtettünk el? Need to put some water on the paintbrush. Kell egy kis víz a festékre. Okay, do it again. Jó, akkor Make megvan sure a you got the festék. water on the brush. Vizes. Jó. 1, 2, 1, 3. 2, 3. Now should we have a look? Hoppá! Look at that. Nézzétek! Isn't that amazing? Hát nem bámulatos? What beautiful pictures. Milyen gyönyörű képek! So I wonder how we can take these children who might know nothing about Jesus, Vajon azokat a gyerekeket, akik még semmit nem tudnak and Jézusról, then we can give them an outline. hogyan vezetjük el odáig, Of hogy what legyen egy Jesus is vázlatuk arról, hogy Jézus mit tanított? But the most important thing is if we can color De a in those legfontosabb, pictures ha so they will never kiszínezhetjük forget ezeket a them képeket úgy, hogy and they soha will ne fall in love with felejtsék them el, forever. és beleszeressenek Oops, Jézusba egy egész életre. Don't know what happened there. Color ran out. So anyway, this is just an example of to inspire you how we can transform children through bringing these pictures alive. Ez csak egy illusztráció arra, hogy hogyan inspirálhatjuk a gyerekeket arra, hogy a bibliai történetek megelevedjenek előttük. So, where we go here? I just want you to turn to the next person next to you, Szeretném, hogyha odafordulnátok a hozzátok legközelebb lévő személyhez. and tell them what's your favorite thing about teaching children. És egy dolgot elmesélnétek arról, hogy mit szerettek a gyerektanításban. Introduce yourself if you don't know each Ha még other. nem ismeritek egymást, akkor a neveteket mondjátok el And egymásnak. then, what's the best thing about working És with mi a children? legjobb dolog a gyerektanításban?
So I wonder what you like best about teaching children. Anyone want to share an idea? Nagyon kíváncsi vagyok, ti mit szerettek a legjobban a gyerektanításban? Valaki esetleg megosztaná így az egész csapattal is? Nagyon szívesen, biztos többen ismertek egy óvónéni vagyok. Probably you know me, I'm a kindergarten teacher. My name is Edith. Meghirdettem, hogy szeretnék idiát tanítani fakultációba, tudjátok, hogy nem engedik napra. And I started advertising that És minden héten hétfőn, és most azt a szívetekre bízom, minden héten hétfőn, délután 15:30-tól kezdődik a Biblia, 22 gyerek, és köztük a legkisebb 3 éves, és részesebbek vannak, hogy életükben először együtt imádkozunk, életében először van Jézusról. És ez engem olyan örömnek tölt el, hogy egy kicsit gyerekek ilyen hatással jelent az életében, hogy én Istenünknek megismertetem vele, és hogy nem tudom, hogy lehetett, de lefényképeztem, megengedték a gyerekek, majd megmutatom nektek. 22 gyerek életét először imádkozik. Na hát én ezt köszönöm. This is what I like. Oh, that's so exciting. Teacher. Thank you. Nagyon köszönjük, ez annyira kedves. Anyone else want to share what they love about working with children? Valaki még megosztaná szívesen, hogy mit szeret a gyerektanításban? Yes? A szemük ragyogásának, hogy érkeznek, és ki tudom bontani belőlük a fájat, amikor be tudom őket úgy vonni, hogy nem kényszerből, hanem örömmel és odaadással, és ez nagyon-nagyon sokat jelent. It's This lovely. is such a joy. The spontaneity and the joy. A spontaneitás The és wonder. az öröm, a ragyogás a szemükben. Yes, every child when they come to Sabbath school should feel that spark of joy. Minden gyereknek ezt kellene megélni, amikor eljön egy szombatiskolába, ezt a ragyogást, ezt az örömet. And that's a wonderful thing for us to see. És ez nekünk is jó, hogyha látjuk rajtuk. So thank you for sharing. Skip that one, that was... So we're going to think about you as a gardener. Szeretném, hogyha elképzelnétek magatokat, mint kertészeket. Because you have a very special privilege from God. Mert Istentől kaptunk egy nagyon különös privilégiumot. To nurture the spiritual garden of God. Mégpedig mi lehetünk azok a kertészek, akik Isten lelki kertjét műveljük. And to nurture the seeds that we are planting. És azokat a magokat gondozhatjuk, amelyeket elültetünk. I can tell you that Alive in Jesus has the best possible seeds. Azt mondhatom nektek, hogy az Életöröm Jézusban a lehető legjobb vetőmag. It is a totally awesome and well-supported program. Egy nagyon jó körülbástyázott program. And just this week they launched their full website. És hamarosan a teljes weboldalt útjára indítjuk. At aliveinjesus.info. aliveinjesus.info néven. Or aij.info. Vagy Both work, I think. aij.info. And there is masses there. Masses of information. Ja, már működik is az oldal, Súgdóri. És rengeteg információ van benne. You can show it later, can we? Okay. It even has on there podcasts of the lessons for children to listen to on their own. Podcastokat is tartalmaz, amelyeket a gyerekek meghallgathatnak minden egyes leckéről. And it will tell them to point out this in your picture and turn the page when it beeps. És segít abban, hogy a kezedben lévő nyomtatott anyagban most mutass rá arra a képre, és akkor jön egy hangjelzés, és most mutass rá valami másra. And they can supply the scripts for you to translate them and find someone to record them in Hungarian if you És wish. minden anyag rendelkezésre áll fordításra is, és magát a podcastet is lehet fordítani, úgyhogy a gyerek otthon is meghallgathatja. Every craft in every lesson Minden egyes kézműves foglalkozás, minden leckében has a video without words. egy videót is tartalmaz szavak nélkül, hogy kell elkészíteni. So you can see how to do it. Tehát megnézhetitek élőben, hogy csinálják ezt. All the templates are on the website. Minden szabás minta, minden fent van. They have songs and the music on the website. Énekek, dalok vannak fenn a weboldalon. So much I don't know everything that's there yet because it's only just been launched. Most indult el, és folyamatosan töltik fel, úgyhogy nem is tudom nyomon követni, hogy mennyi minden zajlik. Pillanatról But you pillanatra. can go and explore it. De böngészhetek rajta, nézzétek meg, kísérletezzetek vele. So we have these amazing seeds, Itt vannak ezek a csodálatos vetőmagok. but they need a gardener. De szükségük van egy kertészre.
And you are the gardeners. És ti vagytok a kertészek. So that we can take these seeds and plant them in the hearts of our Ti children. vagytok azok, akik megfogjátok ezeket a vetőmagokat, és beleültetitek a gyerekek szívébe. Because each plant in this garden needs some soil. És minden kertnek szüksége van földre, Good soil so the seed can go deep and grow. mégpedig olyan földre, amelybe a gyökerek mélyen belehatolhatnak, és a növények növekedhetnek belőlük. And the soil is the openness of our children's hearts. És ez a föld, ez a gyerekek szívében lévő nyitottság. And we need to nurture those hearts so these seeds go deep. És az a feladatunk, hogy ezeket a szíveket tápláljuk, hogy termők legyenek, And we nurture it with wonder, és rácsodálkozunk az ő nyitottságukra. wow moments. És segítjük őket is rácsodálkozni az életükben Isten munkájára, ezek a wow pillanatok. You nurture it with your smile, your welcome. Tápláljátok ezt a földet az üdvözlő mosolyotokkal, amikor érkeznek. With your kind and loving words. A kedves és szeretetteljes szavaitokkal. Because even if these children are so small, they don't remember everything. Mert ezek a gyerekek, amikor picik, nem fognak mindenre visszaemlékezni, They will remember that they were loved in de South. arra emlékezni fognak, hogy szerették ott őket, ahova a szüleik vitték. And that's one of the most amazing things for children to have. És ez az egyik legfontosabb élmény, amit megadhatsz egy gyereknek. They also need sunlight. Szükségük van napfényre is. Again, I think that's like wonder. Megint egy ilyen rácsodálkozós pillanat. They need to be watered Kell regularly. őket öntözni, locsolni, And the parents can help to water that seed during the week. és a szülők segíthetnek öntözni a hét folyamán, amikor mi, mint tanítók nem velük, And we fertilize and weed. és segítenek a földet termővé tenni a különböző tápanyagokkal, We keep checking that that soil is good and healthy. gyomtalanítják a földet, és folyamatosan figyelik, hogy a föld az jó állapotban legyen. And we check what the children are learning. És ellenőrizzük azt is, hogy mit tanulnak a gyerekek. Because sometimes, even with our best intention, Mert néha megtörténik, hogy a legjobb akaratunk mellett is children might misunderstand something and Gyerekek. have a distorted picture of God. félreértenek valamit, és lehet, hogy egy torz kép alakul ki bennük Istenről. Or maybe even in their homes, they're not hearing good things all the time. Meg még az is lehet, hogy az otthonukban nem csak jó dolgokat hallanak mindig. And you can help take some of the weeds out of their heart. És ti is lehettek azok a kertészek, akik egy ilyen gyomot kiszedtek, amik az ő szívükben gyökeret So there's eresztettek. no weeds to choke their faith. Azért, hogy egyetlen gyom se folytsa el a hitüket. And we need to help them grow to maturity. És így növekedhessenek a felnőttségre. And different seeds need different environments. Különböző magoknak különböző környezetre van szükségük. So, move on. So there's flowers and grass. Vannak virágok, füvek, And we need to help train the tendrils in the right direction a megfelelő irányba kell segítenünk a növekedésüket, and make sure they're moving upwards. és segítenünk, hogy felfelé kapaszkodjanak. And that we're providing a good trellis, a strong wall for them to have an anchor into. És hogy biztosítsunk egy jó erős falat, amelybe belekapaszkodhatnak és felmászhatnak rajta. Because if they haven't got a good structure of understanding God's love, Mert ha nincs egy ilyen jó vászszerkezet, amely segít Isten szeretetét megérteni, then it may wander away or fall down. akkor lehet, hogy leesnek, vagy rossz irányba csámborognak el. And it's not just the children in our Sabbath schools. És nem csak a gyerekekkel történik ez a szombatiskolában, Wherever we encounter children, we can nurture their faith. hanem bárhol, ahol gyerekekkel találkozunk, mi fejleszthetjük, táplálhatjuk a hitüket. Even if we just give them a moment of wonder. Még akkor is, ha csak egy pillanatnyi rácsodálkozásra tudjuk őket ébreszteni. Come and look at this amazing thing that God has made. Hú, nézd ezt a gyönyörű dolgot, amit Isten teremtett. Let's slow down and look at this flower. Egy picit lassítsunk le, és nézzük meg ezt a virágot. Let's watch this bird. Nézd csak ezt a madarat. See the squirrel. Látod, ott egy mókus. Let's go and find blackberries. Gyere, keressünk valamilyen bogyós növényt. And also the way that we love them.
És az a mód, ahogyan szeretjük őket. The more that we love them and show it, the more they will understand God's love for them. Minél jobban kimutatjuk irántuk a szeretetünket, annál többet fognak megérteni Isten szeretetéből is. Now I want you to think, what is the goal of Sabbath school? Arra szeretném, hogy gondoljatok egy kicsit, hogy mi a szombatiskola célja. How does Sabbath school fit into your role as a gardener? Hogyan illeszkedik be a szombatiskola a ti kertész szerepetekbe? What's the long-term goal? Mi a hosszú távú célja annak, amit ti tesztek? Talk about it together. Beszéljetek erről egy picit egymással. Why 60 are másodperc. you here? Miért vagytok itt? Mi a cél, ami vezérel benneteket? So what are some of the goals of Sabbath school for you? Számotokra mi a célja a szombatiskolának? What are your goals? Mi a ti személyes célotok? Can you share them? Egy párat megosztanátok? That the children remain in the church when they come to an age when they can decide for themselves. Yes. It's so important that we create a church they want to be part of. Fontos egy olyan gyülekezet megalkotásában részt vennünk, amelynek ők is szeretnének a része lenni. Where they're loved, Ahol szeretve érzik magukat, where they're involved in the church service, ahol bevonva érzik magukat a szolgálatba, and where they are just excited to come. és ami lelkesíti őket, hogy újra és újra el akarjanak jönni. It makes a difference to their lives. Egy óriási különbséget jelent az ő életükben ez. We want the children to be so excited about coming to Sabbath school that they drag their parents out of bed. Azt akarjuk, hogy a gyerekek annyira lelkesek legyenek a szombatiskola iránt, hogy kirángassák a szüleiket az ágyból. And in one of our churches, we provide a breakfast once a month for the families and children to bring them a bit early. Az egyik gyülekezetben például reggelit szervezünk minden hónapban egy szombaton, azért, hogy a szülőknek ne kelljen azon gondolkodniuk, hogy jaj, de hát akkor mennyivel korábban kell kelni, semmi baj, gyertek, majd a gyülekezetben reggeliztek. So we want the children to fall in love with God forever. Azt szeretnénk, hogy a gyerekek beleszeressenek Istenbe, örökre. What other goals do you have? Milyen célok mozgatnak még titeket? Azért föl például, hogy Isten törvényével úgy ismertetni meg őket, hogy ne csak azt kapják, hogy mit nem szabad, hanem hogy tényleg szeressék Isten törvényét, és elgondolkodjanak hitbeli kérdéseken. To introduce them God's laws in a way that they don't think about only what they shouldn't do, but what a freedom there is that is God's law granting to us, and that they fall in love with God in a good way. Yes, and that is so important. És olyan fontos, amit mondasz. So Alive in Jesus has been intentional about presenting a picture of a loving God. Az Életöröm Jézusban anyag nagyon tudatos abban, hogy egy pozitív, egy szeretetteljes képet mutasson be Istenről. Everything is focused on helping these children to experience God's love.
minden arra fókuszál, hogy a gyerekek tapasztalják meg Isten szeretetét. And it's just amazing. És ez tényleg bámulatos, ahogyan sikerült ebben az anyagban. The stories are worded so beautifully. A történeteket nagyon szépen meséli el. Even some of the difficult stories in the Bible. Vannak nehéz történetek is a Bibliában, azokkal is szépen bánik. They found ways to teach them with love and grace. Találtak módokat arra, hogy ezekben is Isten szeretetét és irgalmasságát hangsúlyozza ki. Any other goals that you have? Anyone else? Bármi más cél még, ami motoszkál bennetek? Talán az, hogy arról beszélgetünk, hogy az a egyik legfontosabb számunkra, hogy a gyerekek megszeressék a jó Istent, és egy ilyen örök kapcsolat alakuljon ki köztük, hogy bárhova is oda az egy To have a tartós, egy longing szilárd for alapot kapjanak. a long-lasting relationship with Him that follows them through their whole life. Yes, that's so important. Annyira fontos, amit mondasz. There was another Dora? Nem tudom, hogy a közösség elhangzott, hogy egy közösséget biztosítsunk. To create a sense of community for them, velük egykorúakkal élhetik meg a hitüket. where they can experience their faith with their peers Szoros barátságok and build lasting friendships inside the church with each other. That's lovely too. That's so important. Yes. Csak ezt kiegészítem, hogy be tudjanak kapcsolódni a gyülekezetnek az életébe, a munkájába, hogy ők is részesek. So they got involved into the life of the church. They feel as part of the church, not being outsiders. Yes, that's so important. They are special. Fontos, hogy ők különlegesek és helyük van ott. When Jesus said to his disciples, who is the most important? Ki a legfontosabb a gyülekezetben? Ezt Jézus is megkérdezte egyébként a tanítványoktól. What did he do? Mit csinált? Let them to come to me. He put a little child in the Egy middle. kisgyereket állított be középre. So let the children come to me. Hadd jöjjenek hozzám. And this is the most important. És ő a legfontosabb. And when we see children as being the most important in the church, És ha a gyerekeket úgy is kezeljük a gyülekezetben, mint a legfontosabbakat, and we think, how does what we do as a church affect this child? és hogyha állandóan végig gondoljuk, hogy amit mint gyülekezet teszünk, hogyan hat a gyerekekre a Or this gyülekezetben, teenager? vagy erre a tinédzserre, Do they feel they're in the middle? érzi azt, hogy ő van középen? Or do they feel they're maybe somewhere outside the circle? Vagy azt érzi, hogy őt félreállították? Yeah, so they need to feel precious. to Azt this kell church éreznie, hogy ő community. értékes, hogy ő fontos, hogy ő szeretett. How do we do that? Szeressék meg a bibliai történeteket, hogy alakuljon ki bennük egy kíváncsiság. We want them to be Mi fog tovább történni? curious about the biblical stories, to be curious how it will continue. So this curiosity Yes. remains even in their adulthood, to be curious about the Bible. And that's so important to nurture their curiosity. Hogy a kíváncsiságukat tápláljuk és ébren tartsuk. And these lessons nurture children's curiosity in a special way. A leckék különös módon szólítják meg a kíváncsiságot. Because the research shows that when we ask questions that nurture their curiosity, Mert a tudomány is mutatja azt, hogy amikor olyan kérdéseket fogalmazunk meg, amelyek a kíváncsiságra hajaznak, and they have to think about the question és gondolkodniuk kell a válaszon, and apply it to their lives, és gondolkodniuk kell azon is, hogy hogyan tudom ezt beültetni az életembe, the learning is much better. akkor a tanulási hatás tartósabb és mélyebb. In the old lessons, people would ask like factual details about the story. És hát felnőttektől ilyen tényszerű részleteket szoktunk kérdezni. Who did this? Ki csinálta ezt? How many clean animals went on the ark? Hány tiszta állat ment fel a bárkába? How long did Noah build the ark for? Mennyi ideig építette Noé a bárkát? Curious question. A kíváncsiságra építő kérdés, What do you think it would have been like to have lived on the ark? szerinted milyen lehetett a bárkán élni? How do you think God helped them to survive all those days in a boat? És szerintetek Isten milyen segítséget adott nekik a túléléshez az a hosszú idő alatt, amíg ott voltak a hajón? What did the ark look like inside? Szerintetek belülről hogyan nézhetett So ki there a was room bárka? for the giraffes and the elephant and the mice. Milyen lehetett az a hely, ahol a zsiráfnak is, az elefántnak is, de az egérnek is volt helye? And what does this story tell you about God's love for you? És vajon ez a történet mit árul el arról, ahogy Isten téged szeret? So curiosity is important. A
kíváncsiság fontos. Because as children reflect on what we call wondering questions, A gyerekek szeretnek reflektálni azon, amit mi úgy hívunk, hogy rácsodálkoztató kérdések. it nurtures the spirituality in their heart. Ez a spiritualitásukat, a lelkiségüket fejleszti a szívükben. If you ask factual questions, the children with the best memories will win. A tényszerű kérdéseknél a legjobb memóriájú gyerek fog nyerni. And the other children will feel bad. A többi gyerek pedig rosszul érzi majd magát. Maybe they didn't hear the lesson at home. Lehet, hogy nem hallották ők otthon ezt a történetet még. But you can ask a curious question and all the children are on the same level. De hogyha a kíváncsiságra építő kérdést teszel fel, akkor minden gyerek ugyanazon a szinten mozog. So Ellen White has a beautiful quote. Ellen White-nak van egy nagyon szép idézete. It's the nicest work that was ever entered upon by the human agent is dealing with human minds. A legszebb és legnehezebb kötelesség, melyet valaha is halandókra bíztak, hogy az emberek gondolkodásával foglalkozzanak. So it's the most wonderful thing to watch a mind open and experience God. Fantasztikus dolog átélni azt, hogy a jelenlétedben egy emberi elme megnyílik, és befogadja Istent. To the teacher is committed a most important work. A fizikai egészség és jellemtisztaság mellett nagyon fontos az alapos irodalmi tudás is. Maybe this is another. Have you skipped some? Or? Oh, no, this is the next one. Oh, it's the next one. Here it's a different one. Let me check. Yeah. Okay. Maybe we skipped some. skipped some. Okay. Here's Okay. about physical health. No, that's another one. Okay. Okay. I'm not Okay. quite No sure. problem. Go ahead, and I will translate from your Okay. screen. So, to the teacher is committed a most important work, A tanítóra bízatott a legfontosabb feladat. and it needs careful and thorough preparation. És erre a feladatra nagyon gondos előkészítésre van szükség. The teacher should feel the sacredness of his calling A tanító érezze át az elhívásának a szentségét, and give himself to it with zeal and devotion. és adja oda magát ennek a feladatnak lelkesedéssel és áhítattal. This is the George Knight. An extremely real problem here is that it's infinitely easier to develop a course of instruction that passes on information rather than one that brings them into a relationship with God. Rendkívül valós probléma itt az, hogy végtelenül egyszerűbb egy olyan vallási tanfolyamot kidolgozni, amely információt ad át, mint egy olyat, amely a tanulót személyes szembesülésbe és vagy kapcsolatba hozza az élő Istennel. The latter, however, is the ideal that we must try to accomplish even though it's challenging. Ez utóbbi azonban az az eszménykép, amelynek megvalósítására a nehézségek ellenére is törekednünk kell. And so we ask the children, where did you see God this week? És amikor megkérdezzük a gyereket például, hogy ezen a héten te hol láttad Istent? I know a family that asks this question regularly, every day to the children. Ismerek egy olyan családot például, aki ezt minden nap megkérdezi a gyerekeitől. Where did you see God today? Ma, hol láttad Istent? Even the small children. A legkisebbeket is megkérdezik erről. They ask this question every day at dinner time. Minden nap vacsora időben megkérdezik ezt a kérdést tőlük. How does just that one question change those children? El tudjátok képzelni, hogy ez az egyetlen kérdés mennyire megváltoztatja egy gyerek szemléletmódját? Because as they go through the next day, Mert amikor a következő napot megélik, what are they looking for? mire figyelnek? They're looking for how God is showing love to them. Arra figyelnek, hogy Isten hogyan mutatja meg ma a szeretetét nekik. They're noticing God's love. És észreveszik, megfigyelik. And then God's love grows in their heart. És Isten szeretete növekszik a szívükben. So also let God's love grow in your heart. Isten szeretete növekedjen a te szívedben is. A couple of years ago when it was New Year's, I thought, God, what should I ask for most? Amikor néhány évvel ezelőtt az új évre készültem, azon tűnődtem, hogy vajon mire kérjem Istent ebben az új évben. Because I know like New Year's resolutions don't tend to last. Tudom, hogy az újévi fogadalmak nem nagyon tartósak, But what is the really most important thing? de mi lenne a legfontosabb dolog? And almost immediately into my mind said this. És a következő gondolatom, ami így jött, az az volt, Ask that your picture of my love be enlarged. kérd azt, hogy az én szeretetemről alkotott képed kiszélesedjen. And I was like, wow. Mondom, ez igen.
And I can truly say that since I asked that, my picture of God's love has just grown and grown. És elmondhatom nektek, hogy amióta ezt kértem Istentől, azóta az ő szeretetéről alkotott képem csak növekszik, növekszik, növekszik. And I'm looking every day for how are you growing my picture of your love? És minden nap azt keresem, hogy Uram, mi által akarod növelni a szeretetedről alkotott elképzelésemet? And it's changing how I see other people, how I see God, how I share His love. És ez megváltoztatja azt, hogy más emberekre tekintek, ahogy Istenre tekintek, ahogy helyzetekre tekintek. Because the more we see God's love growing and growing, then the more our love grows, and the more we can help others to grow too. Mert minél jobban látjuk Isten szeretetét kiteljesedni, annál több szeretet van bennünk is, és ezt mások észreveszik rajtunk, és segítségül hívnak minket. Because maybe our heart starts like this. Lehet, hogy a mi szeretetünk az kb. Ekkora. We feel tired. Fáradtak vagyunk. And we go to God and say, my heart's tired, please mondjuk, strengthen it. Istenem, az én szívem az ilyen leeresztett, erősítsd meg, fújt föl. The Holy Spirit blows into our heart. És aztán jön a Szentlélek, és elkezdi fölfújni a szívünket. And it grows, it gets stronger. És növekszik, erősebb lesz. And we share it with the kids. És a gyerekekre ráengedjük ezt a szeretetet. We do kind things. Kedves dolgokat teszünk velük. And it feels floppy again. És aztán megint, úgy leereszt. But every time it's easier for God to blow more love into it. De minél puhább lesz az anyaga, Isten annál könnyebben tudja újra fölfújni. Because the more you blow up a balloon, the easier it is to blow it up the next time. Mert minél többet fújsz bele, annál könnyebb lesz felfújni a következő alkalommal. And then we share that love. És aztán ezt a szeretetet ráengedjük másokra. And the more we share that love, the bigger our heart grows. És minél többet osztunk meg ebből a szeretetből, annál nagyobbra növekszik a saját szívünk. The good thing is, our hearts can never pop with God's love. És az a jó dolog, hogy Isten szeretetétől a szívünk sohasem fog kipukkanni. But Ellen White says that our picture of God's love will keep on growing through all eternity. Ellen White arról is beszél, hogy az Isten szeretetéről alkotott képünk az örökké valóságon át növekszik. We'll never get to the end of it. Soha nem jutunk a végére. But that growing can start now. És ez a növekedés most when it's growing in you, you will take it and share it with your children. Mert miközben benned növekszik, viheted tovább, és oszthatod a And you will gyerekeknek. help pump up their hearts with God's love. És ez segít felpumpálni a szívüket Isten szeretetével. And part of these lessons is helping them to take that love and share it with others too. És ennek az is része, hogy ezeknek a leckéknek a segítségével növeled, fejleszted a szívük méretét. We'll skip a couple and go to the next question. So, this is division probably, but how hard is it to do Sabbath school well here in Hungary? Mennyire nehéz ma itt Magyarországon jó szombatiskolát tartani? Is it harder now than it was when you went to Sabbath school? Nehezebb most, mint amikor ti voltatok esetleg gyerekszombatiskolások? Mármint, hogy gyerekek a szombatiskolában? What do you think is harder now? Mire gondoltok? Mi az, ami most nehezebb, mint akkor volt? The digital world entered into their lives. És amikor te személyesen adod át a történetet, hogy ülünk és figyelj és rak ki, egyszerűen küzdünk a figyelmükért. That became their home, their natural environment, and if you as a person want to convey something to them, that's something strange for them. Mm-hmm. They are much more trained to look at a screen than to a real person. Yes, yes. I saw a child pick up a book the other day. Láttam egy gyereket a minap, hogy megfogott egy könyvet. Say a book like this. Egy hasonló könyvet, mint ez. And he looked at one of the pictures. Fogta az egyik képet, kinyitotta, And he went. és elkezdte kinagyítani a képet. And when it didn't grow, És amikor nem működött, ledobta. I must admit, now my eyesight is struggling. I sometimes find myself doing this on a page. De be kell vallanom most, hogy a szemem egyre romlik, néha én is így rutinból elkezdem a könyvet nagyítani. So I have to take a picture of the page on my phone and then go. Okay. És aztán rájöttem arra, hogy lefotózom az oldalt, és a telefonomon kinagyítom. So what else is harder than it was, do you think? Mi az, ami még nehezebb most, mint a ti gyerekkorotokban? What are our challenges? Mik a kihívásaitok? A szülők a legnagyobb kihívás számukra,
The greatest challenge for us are the parents. Parents are so tired. They are overburdened. Many times it's not the child who doesn't want to come to church, but the parents are holding back their children from going to church. And that's a big issue for us. Yes. And the children are very tired as well. Extremely, even physically tired. Yes. So we have They want to sleep the on tiredness of the parents, the tiredness of the children. Ott van a gyerekek fáradtsága, a szülők fáradtsága. And parents whose minds are everywhere else. És a szülőknek az elméje is mindenhol máshol van. And they're overwhelmed. Túl vannak terhelve. These lessons have a very short story each day for the younger children. A kisebb gyerekek számára ezek a leckék minden napra egy nagyon rövid történetet tartalmaznak. So here's a sample of a lesson in the... Így néz ki egy példánya a leckének, ez egy bemutató példány. So there's just a little bit on each page and a big picture. Van egy nagy kép és egy pici szöveg minden oldalon. And you can make a podcast, but it's best if the parent talks. És meghallgatható podcastról is, de a gyereknek a legjobb, hogyha a szülő hangján hallja. And it tells the parents what to do, what actions to do with the child. So És it makes it more bemutatja a szülők számára, interactive. hogy milyen tevékenységeket lehet folytatni a gyerekkel ennek a történetnek a kapcsán. God wanted to create animals that were big Isten and animals teremtett that were állatokat, amelyek small. nagyok, meg olyanokat is, amelyek kicsik. He wanted to make people like you and like me, so that it tells the parents what to do. És megalkotott olyan embereket, mint te, meg olyanokat, mint én. Tehát így szájbarágósan elmondja a szülőknek, hogy mit csináljanak. And then there's play throughout the day. És aztán van egy játék, amit napközben játszhatnak. So it gives them things they can do in their day, just little tiny things with their kids to Kis build the apró lesson. dolgok, egyszerű dolgok, amiket a szülők a gyerekekkel együtt megtehetnek a nap folyamán a lecke kapcsán. And they have a little devotion for the parents too. És van egy kis áhítat csak a szülők részére is benne. So they try to make it so it doesn't take very long. Nem tart sokáig. 5-10 minutes max. 5-10 perc max. So encourage the parents to do this just a few moments with your child. Ezt a szülőket bátorítsuk, hogy tegyék meg csak néhány perc egy napból. Kiszakítható. Invest 10 minutes for eternity. Fektess be 10 percet az örökké valóságba. You'll be blessed. És áldás lesz rajtad. So yes, these are some of the big challenges we have in our culture today in this Ezek a crazy nagy world. kihívások a kultúránkban, a túl elfoglalt világunkban. And then there's some stories of different children around the world. És aztán vannak történetek különböző gyerekekről szerte a világban. Think about the children in your church. Gondolj a gyerekekre a te gyülekezetek, The ones that you know really well. akiket jól ismertek. Or the ones you've seen as you've traveled around. Vagy akiket utazás közben láttál. Or when you in the busy streets on your country. Vagy egy forgalmas utcán az országodban. Think about these children. Gondolj ezekre a gyerekekre egy kicsit. Because you need to know each one of them. Mert ismerned kell őket. What is their experience like? Mi az ő megtapasztalásuk? Perhaps think about the child in your class that is most difficult to teach. Vagy gondolj arra a gyerekre a szombatiskolai csoportodban, akit a legnehezebb tanítani. Which child is the most challenging? Melyik gyerek okozza neked a legnagyobb kihívást? And what is going on for them? És vajon mit élhet át ő? In their life, in their home. Min mehet keresztül az életében, az otthonában? Because one day a teacher came to me and she said, this child in Sabbath school, I just can't control. Oda jött egy tanító hozzám, és azt mondta, ezt a gyereket egyszerűen nem tudom kontrollálni. He doesn't want to do anything I say. Semmit nem akar megtenni, amit mondok neki. He bullies the other children. Folyamatosan bomlasztja a légkört, és a többieket is eltereli onnan. Should I exclude him from Sabbath school? Kizárjam őt a szambatiskolából? Or should I get a man to come and teach just him? És behívjak egy férfit, aki csak vele foglalkozik, és külön tanítja őt? What do you do with the challenging one in your class? Te mit csinálnál ezzel a kihívást okozó fiúval az osztályodban, a csoportodban? How do they make you feel? Hogyan éreznéd magad tőle? What is their experience of Sabbath school? Vajon neki milyen tapasztalata van a szombatiskoláról? So I said to the Sabbath school teacher, what's happening in this little boy's life? Megkérdeztem ezt a szombatiskolai tanítót, hogy mi történik ennek a kisfiúnak az He's életében. about 10.
Ő 10 éves forma. Well, she said, about 6 months ago, his father left the home. Hát úgy 6 hónappal ezelőtt az apja elhagyta a családot. No one knows where he is. Senki nem tudja azóta, hogy hol van az apa. And he has a mom and two twin sisters at home, younger. És hát ő otthon maradt az anyukájával, meg a 2 fiatalabb hugával, akik ikrek. Okay, I said, what is he struggling with? Jó, akkor szerinted ő mivel küzdhet? What grief does he have that daddy's not here? Milyen fájdalom neki az, hogy az apukája nincs ott? How is that affecting the family? Hogyan hat ez rá a családjában? This father was actually abusive to the family. Ez az apa egyébként bántalmazta a családját, mielőtt elment volna. Where has he learned what it means to be a boy and a man? Vajon ez a kisfiú kitől tanulta meg, hogy mit jelent férfinak lenni? What might he need? Vajon mire lehet szüksége? I said, next time you go to Sabbath school, Legközelebb, amikor elmész a szombatiskolába, take him aside and talk to him. Hívd őt félre, és mondd neki, Say, I'm so glad you're here. annyira örülök, hogy itt vagy. I know some difficult things have happened at home. És tudom, hogy nagyon nehéz dolgok történnek veled And I otthon. feel really sad for you. És én szomorú vagyok emiatt. Do you want to talk about it? Akarsz erről beszélgetni? And actually he did. És akart. And he cried. És sírt. And he was so sad about daddy. És annyira szomorú volt az apa hiánya And how miatt. hard it is when he feels he wasn't enough for daddy to stay with him. És hogy mennyire nehéz volt neki átélni, hogy én nem voltam elég ok arra, hogy apa otthon maradjon miattam. And she comforted him. És elkezdte vigasztalni a tanító. And she said, do you think you could help me do a special job? És megkérdezte, hogy szeretné nekem segíteni egy nagyon különös feladatban? Because I really need help with this every single week. Mert van egy dolog, ami nekem nagy kihívás minden héten, és segítségre van And I szükségem. think you'd be really good at doing És this. szerintem te ebben nagyon ügyes lennél. And you know, she never had another problem with his behavior. És soha többet nem volt problémája a kisfiú viselkedésével. And every week she could say, how was it? How are you doing? És minden héten megkérdezte, hogy na és hogy vagy? Hogy And élted so- túl a hetet? Milyen volt? Sometimes the children we struggle with most, let's listen to their story. Néha azoknak a gyerekeknek van a legnagyobb szüksége arra, hogy meghallgassuk a történetüket, akiket a legnehezebb tanítanunk. So here's some children around the world. His Rishi lives in Mumbai. Ő itt Rishi, Mumbaiban él. He lives in a house with 4 generations of people. Egy olyan otthonban lakik, ahol egyszerre él 4 generáció. They all live in one room. Mindenki egy szobában lakik. And then there's Ruby, És ott van Ruby, and her teacher is also her auntie. akinek a tanítója egy szemében a nagynénje is. And she's the only child in the Sabbath school És ő class. az egyetlen gyerek a gyülekezetben, az egyetlen szombatiskolás. So she feels really lonely there. És nagyon magányos ott. Then Heli lives in the Faroe Islands. Ott van Heli, aki a Feröer-szigeteken lakik. There's only 37 days of sunshine there. 37 napon keresztül süt a nap So- egy évben. She doesn't get to be outside very much. Nem túl sokat jut ki a szabadba. Then Akmal lives in Berlin in a foster home. Ott van Akmal, aki Berlinben lakik, egy menekült otthonban. He's a refugee. Ő egy menekült Szíriából. He left with his sister, but his sister died along the way. A hugával indult el, aki meghalt az út során. Imagine him in your Sabbath school class. Képzeld el őt a szombatiskolai osztályodban. And this child, when they go to church, they are there from 10 in the morning till 10 at night. Ez a kisfiú például, amikor gyülekezetbe megy, akkor reggel 10-től este 10-ig van gyülekezetben, addig tart az együttlét. And then in Korea, this child has to go to school for 12 to 16 hours a day. Ez a gyerek például Dél-Koreában napi 12-16 órát tölt az iskolában. So imagine his life. Képzeld el az ő életét. How does he fit in Sabbath school? Hogyan illeszkedik be ő a szombatiskolába? And so the different families that we experience may be extended families, single parent families. Nagyon különféle családokat élünk meg, vannak egyszülős családok, vannak többgenerációs családok. This family never eat together around a table. Ez a család például soha nem eszik együtt. So they egy never have asztalnál. that together time. Nincs olyan idő, hogy együtt van a család egyszerre. And some of our children never sit down to eat with their family. Képzeld el ezt a családot. Milyen őt tanítani? Sitting down to eat with your family is one of the most protective things for your character, for your well-being.
Az együtt étkezés az egyik legerősebb védelmező tényezője a jellemfejlesztésnek és a biztonságos felnevelkedésnek. Jordan lives in America. Jordan Amerikában él. His dad's a pastor, but he hardly ever gets to see him. Az apukája lelkész, de ő alig látja. And so what does he need when he comes to church? És vajon neki mire van szüksége, amikor a gyülekezetbe Church takes elmegy? daddy away from him. How does he connect A with them? gyülekezet elveszi tőle az apukáját. Hogyan tud ő kapcsolódni ehhez a gyülekezethez? Leora lives in Paris, but her school has classes on Sabbath morning. A következő lány, Leora, ő Párizsban él, de az iskolájában van tanítás szombaton. So every time she comes to church, she's not going to school, and that's a problem. És minden szombaton problémát jelent neki, hogy a gyülekezetbe megy, és nem iskolába. And this little boy, he lives in Yemen. Ez a kisfiú itt Jemenben él, He hardly ever sees his daddy because his daddy is traveling around trying to find food to eat. és alig látja az apukáját, mert egyik városról a másikra megy alkalmi munkát találni, hogy ételt tudjon az asztalra tenni a család. But all these children come to Sabbath school around the world. Ezek a gyerekek mind mennek a világon valahol What is szombatiskolába. the experience like for the children here in Hungary? Magyarországon vajon What are they experiencing? mit tapasztalnak a gyerekek az életükben, és hogy jönnek a szombatiskolába? Single parent families, Egyszülős családokból, challenges at school, akiknek kihívásaik vannak az iskolában, being overwhelmed by digital media, akiket túlterhel a digitális média, or maybe the family is being abused vagy lehet, hogy a családban bántalmazás található, or breaking down. hogy esetleg éppen széthullik a családja, Maybe they have a sibling who has special needs. lehet, hogy van egy testvére, aki fogyatékkal él, és elviszi az összes figyelmet. So what are they bringing when they come to your class? Mit hoznak a gyerekek magukkal, amikor bejönnek a szombatiskolai So it's csoportodba? important to be aware not just what we bring to the class, but what the children bring with them. Fontos annak tudatába ébrednünk, nem csak amit mi viszünk be a csoportba, hanem amit a csoport tagjai hoznak nekünk a csoportba magukkal. And the more you know about them, the easier it is for you to teach them. És minél többet tudsz róluk, annál könnyebbé válik számodra a tanításuk is. Ellen White says that teaching children should have our freshest thought, our best methods and our most earnest effort. Ellen White azt mondja, hogy a Biblia tanításánál a legfrissebb gondolatainkra, a legjobb módszereinkre és a legkomolyabb erőfeszítéseinkre van szükség. And Alive in Jesus has our freshest thought. És az Életöröm Jézusban a legfrissebb gondolatokat tartalmaz. I am amazed at how they have constructed these lessons so well. Engem ámulatba ejt, hogy mennyire jól sikerült anyagok ezek. And I've written some of the teacher's guides to help with these lessons. Végigolvastam, és magam is írtam több részét ennek, ahogy a tanítókat és a szülőket is segítjük, hogy hogyan alkalmazzák a And leckéket. these lessons contain our best methods. És a legjobb módszereink vannak benne. And it's important for you to almost set aside what you've done with Sabbath school before and listen to what these new lessons are saying. És fontos egy kicsit félretenni mindazt, amit eddig tanítottunk, félretenni mindazt, amit eddig gondoltunk a szombatiskoláról, és kicsit nyitottá tenni az elménket, hogy megnézzük, hogy ez miben más. Because the challenge is we have to learn as teachers about the best methods so that we can teach in the best way. Mert nekünk tanítóknak is újra kell tanulnunk a legjobb módszereket, hogy a legjobb tanítást adhassuk. You might think, oh, I've done this lesson many times. Gondolhatjátok, jaj, hát ezt a történetet már sokszor letanítottam. I'll just do it the way I've always done it. Csinálom úgy, ahogy szoktam. But see what the lesson book says. De nézd meg, hogy mit ír a tanítói anyag. And the teacher's guides are absolutely amazing És fantasztikusak a tanítói mellékletek. because they have everything you need. Minden benne van, amire szükséged van. All the things you need to, like a summary of the lesson. Külön On one page. kilistázza a leckének az összefoglalását. Each lesson has a big idea, which is what's the main thing you want to teach. Mindegyik tartalmaz egy nagy gondolatot, hogy mi a fő dolog, aminek át kell mennie. It has a memory verse. Van egy megjegyzendő bibliaszöveg. It even links to fundamental beliefs if you want to know what they Még are. kapcsolódik például a hitelvekhez, és külön kigyűjti, hogy ez a történet ehhez a hitelvünkhöz kapcsolódik. So for Noah builds an ark, the key word for the week is faithful. Például, amikor a Noé bárkájáról van szó, akkor a kulcs szó az egész hétre a hűség.
There's a quick summary, and then there's the learning goals. Egy rövid összefoglalás és a tanítási célok. There's a little moment for you as a teacher. Van egy rövid áhítat neked, mint tanítónak, ami segít ráhangolódnod a tanításra. And then there's everything you're going to need to do, outline. És kigyűjtve minden eszköz, amire szükséged van. Where are we going? Then what you need to prepare. Mit kell előkészíteni. And then the outline with what you need to do at each point. És aztán a részletes leírása, hogy hogyan vidd végig az órát. It's very simple, and it tells you the lesson focus, what you're doing in Sabbath school, and what you're going to need to do that part. Nagyon egyszerű, itt van az órának a lefolyása, mit mondj és mire van szükséged. It has a story with how to make it interactive. Van egy történet, ami segít interaktívvá tenni. And special bags that you have surprises in. És még arra is figyel, hogy ilyen kis meglepetés csomagokat állíts össze a gyerekeknek, ami a kíváncsiságukat felébreszti hétről hétre. And then how to bring it all together. És a végén még egyszer összefoglalva az egész, hogy biztos nem maradjon ki semmi. But it's constructed so that all the different children's learning styles are involved in each lesson. Arra is nagyon odafigyeltek, hogy mindenféle tanulási típust megszólítsanak. You might think, I'm not very good at crafts. Gondolhatjátok magatokban, hát én nem vagyok túl ügyes ilyen kézműves dolgokban. Ezt kihagyom, átlépem. But maybe there's a child in your class and that's what really speaks to them. De lehet, hogy van egy olyan gyerek a csoportodban, aki pontosan ezáltal szólítódik meg. So know your children. Ismerd a gyerekeidet. Because if you follow these lessons, it will help every child to find something that sparks Mert biztos them. lehetsz abban, hogy ez egy tudatos pont volt a leckék megírásakor, hogy ha végigviszed, akkor minden gyerek valahogyan megszólításra kerül. And so they have little things to do when they come into Sabbath school before you start. Vannak ilyen kis apró dolgok, amiket megtesznek már a kezdetkor, hogy fölébressze a kíváncsiságukat. To stimulate their curiosity. Stimulálja a kíváncsiságot. And then they'll have a discovery bag. És aztán van egy ilyen felfedező táska. That has things in to do with the lesson story. Amiben olyan dolgok vannak elrejtve, aminek közük van a később kifejtése kerülő leckéhez. Or maybe it's a box. Vagy ez egy doboz. But it has something in there too. De van benne valami. Let's see what's in here for the Meg lehet lesson. nézni. Hú, mi van itt? And then later you use those things in the lesson. És később ugyanezeket a dolgokat felhasználod majd a tanításhoz a leckében. And then after the lesson they have another special fun activity to embed the message. És a történet elmondása után van egy újabb, általában nagyon vidám tevékenység, amit elvégzünk együtt azért, hogy úgy elmélyüljön a tanulsága a leckének. They've now incorporated the mission stories into the Sabbath school lesson. Újabban most már a missziós történeteket is beágyazták a leckébe, a szombatiskolai leckébe. So at the beginning of the quarter there'll be an emphasis on wherever the actual quarter is focused on. Tehát az elején van egy történet, ami az egész negyedévnek a tanulságaira irányítja a figyelmet. But then they've chosen mission stories that amplify the message of the lesson. De aztán vannak olyan misszió történetek is, amelyek az egyes leckéknek a tanulságát emelik ki. So one week there will be a mission story that is the theme of the lesson. Van tehát olyan, ami a leckével párhuzamos. And then the next week there's a nature story that illustrates the theme of the lesson. És aztán a következő héten pedig jön egy természetből vett történet, ami szintén a lecke történetéhez kapcsolódik. And the children can collect little cards of the nature story each time. És a természet történetekből a gyerekek gyűjthetnek kis kártyákat. And these will also be on the website for you to download. És ezek is fenn lesznek a weboldalon, letölthető, nyomtatható formátumban. So that they have moments of wonder with the nature lessons. Tehát ott vannak a rácsodálkozás pillanatai a természeti leckékből. And then they have the mission story to inspire them. És ott vannak a missziós történetek, amelyek inspirálják őket. So when they began to do these lessons, they reviewed the children's mission stories for the last 10 years. Amikor a missziós történeteket gyűjtötték össze, akkor az elmúlt 10 év összes missziós történetét átnyálazták. And I forget the exact number. És már elfelejtettem a pontos számot, de nagy szám. But something like 70% of the stories were about abuse and alcoholism in the family. De ilyen nagyon fura dolgok jöttek ki, amikor így végignézték. A missziós történetek 70%-ában szerepet játszik például a bántalmazás és az alkohol. So they thought, we need to change this. És innen jött a gondolat, hogy ezt fel kell számolnunk.
So they took the stories they could use and they've matched them to the lesson themes and then we've written some more. Ezért kiszűrték az összes ilyen negatív hátterű történetet, és csak azokat vették bele, amelyek beleilleszkednek az anyagba, semmilyen rossz gondolatot nem keltenek a gyerekekben, és tudatosan gyűjtöttek újabb ilyeneket hozzá. Because we want to bring our freshest thoughts and our best methods. Hiszen azt olvastuk itt Ellen White-nál, hogy a legfrissebb gondolatainkra és a legjobb módszereinkre van szükség, ez volt a cél. I've been on endless committees to choose the artist for these lessons. Véget nem érő bizottság sorozatokban ültem végig, még kiválasztottuk a legalkalmasabb művészeket, grafikusokat a program And they összeállításához. asked lots of artists to do a sample for one of the lessons. Rengeteg művész megkértünk, hogy rajzoljon egy mintát a leckékhez. And we chose the best ones. És kiválasztottuk a legjobbakat. So, and also they counted the children from different nationalities in every picture that's been done. És nagyon figyeltek arra is, hogy a képanyagokban különböző nemzetiségű, kultúrájú gyerekek jelenjenek meg, hogy mindenki lássa, hogy hú, ez nekem is szól, hát ő olyan, mint én. And so they made sure there's a balance. És nagyon figyeltek az egyensúlyra. And you can come and see how many there are just in this picture. És hát ha ezt a képet csak megnézitek, hogy hány színű gyerek van rajta, And they've even been intentional about children with special needs. és a különleges szükségletű gyerekekre is odafigyeltek. Ők is jelenjenek. It's hard to show every special need. Nagyon nehéz mindenféle különleges szükségletet megjeleníteni, Because some obviously are invisible. de vannak közöttük ugye olyanok, amelyek láthatatlanok. But you see the child in the middle here. De látjátok, ott középen például ott van Has egy kisgyerek, some very special- nagy vastag szemüveggel. Very special glasses. But there's also children in, on this one there's a child in a wheelchair in this lesson. Ott például abban a leckében van egy kerekesszékes kisgyerek is. And there's children with like hearing aids. És vannak gyerekek, akik... I think this child here is blind. Ő például egy vak kisgyerek. So you can see there is a lot of difference. Hát látjátok, hogy a különbözőség is megjelenik benne, nagyon szerethető módon. Because they want everyone to feel included. Mert azt akartuk, hogy mindenki befoglalva, bevonva érezze So magát. these are some of the ways that they have put their best efforts into them. Ezek azok a módok, amelyeken próbáltuk a lehető legjobbat adni a gyerekek számára. And now it's down to you to put your most earnest effort into what has been created to help you. És ti jöttök ezután, hogy a legkomolyabb erőfeszítéseket rakjátok bele, hogy ez tényleg meg is érkezzen a gyerekekhez. Just trying to figure out where we are here. It's this one. It's just The teaching of the Bible. edited in a different way, yeah. Oh, okay, right, okay. Yes, these three. Okay. things. So, no work ever undertaken by man or woman requires greater care and skill than the proper training and education of youth and children. Ember soha nem vállalhat nagyobb gondosságot és gyakorlatot követelő munkát, mint a gyermekek és fiatalok irányítása és nevelése. I truly think it's the most sacred work on earth. Én szentül hiszem azt, hogy ez a legmagasztosabb, legszentebb dolog, amit egy ember ezen a földön végezhet. To be a parent Hogy szülő legyél, and nurture a child's character, hogy gyerekeknek a jellemét fejleszd, and to be a teacher that helps help them to grow in their joy and understanding of God. és hogy tanító legyél, aki egy gyereknek végig kísérheti a lelki fejlődését, az Isten iránti szeretetének kibontakozását. And we need to inspire our parents that how important this is. És a szülőket is valahogy inspirálnunk kell arra, hogy ébredjenek rá, mennyire fontos ez. If we invest in our children now, it has long-term benefits. Ha ma befektetünk a gyerekekbe, ennek hosszú távú következményei lesznek. And even the more loved a child feels, Minél jobban érzi magát szeretve egy gyerek, the easier it is for them to behave well. annál könnyebb lesz neki jól viselkedni. So the more we help our children to feel loved, Minél inkább segítjük a gyerekeket, hogy szeretve érezzék magukat, the easier it will be to obey others and to obey God. annál könnyebben tudnak engedelmeskedni a tanítóknak, a szülőknek és Istennek. And the more we love them, the more they will understand how God loves them. És minél jobban szeretjük mi őket, annál jobban fogják érteni, hogy Isten hogyan szereti őket.
I was amazingly blessed to grow up as a child in the 1960s. Én nagyon nagy áldásként éltem meg, hogy az 1960-as években voltam gyerek, és akkor nőttem föl. And I have met very few churches who were as good as my church was in the 1960s. És én azóta is nagyon kevés olyan gyülekezettel találkoztam, amely annyira jó volt, mint az én gyülekezetem, amelyben a 60-as években felnőttem. I always knew that God loved me. Mindig tudtam azt, hogy Isten szeret engem. That everyone in my church loved me. Mert mindenki a gyülekezetemben szeretett I have engem. nothing but joyful memories of Sabbath school and church. Semmilyen más emlékem nincs, mint örömteli emlék a szombatiskolából és a gyülekezetből. And one of my teachers got me to write a story from the Bible. Got me to rewrite a story from the Bible. Az egyik tanítóm például újraírt egy történetet a Bibliából. And it was just a story of Jesus visiting Mary and Martha at Bethany. Ez az a történet volt, amikor Jézus Máriát és Mártát meglátogatta Betániában. And all the children wrote the story. És az összes gyerek megjegyezte a történetet. And she gathered them together. Összehívta őket. And she sent them to the local newspaper. És elküldte őket a helyi újsághoz. And they had a children's page. És volt egy gyerek oldal. And they would print absolutely anything. És ők bármit belevittek ebbe az oldalba, ami jött anyag, mert örültek neki. I know that now. Most már ezt tudom. But when I saw my story written in the newspaper, és összegyűjtötte a gyerekeknek a történeteit a szombatiskolában, és elküldte a helyi újságnak, és amikor én megláttam a saját írásomat a helyi újságban, I thought, I want to be a writer. akkor fogalmazódott meg benne, hogy hú, én író akarok lenni. And that's when it sparked in my heart. És ez volt az a szikra, ami bepattant a szívembe. Through my Sabbath school teacher. A szombatiskolai tanítómon keresztül. If that had never happened, I might never have discovered my joy of writing. Ha ez nem történt volna meg, valószínűleg sosem fedeztem volna fel az írás örömét. And now I've got 17 published books and 4 I've written just recently for children. És most van 17 hivatalosan megjelent könyvem, és 4 éppen most van nyomdában. When you spot the children in your class doing something well, ha a gyülekezetben, a szombatiskolai csoportban rajta kapod a gyereket, hogy valami jót csinál, vagy valamihez ért, and you tell them, és ezt elmondod neki, you write well, hú, de jól írsz, you're so creative, olyan kreatív vagy, that was so kind, ez annyira kedves volt tőled, you were really patient in the way you did that. Nagyon türelmesen hallgattad végig a másikat. That one statement can shape their character. Ez az egy kijelentés képes formálni a jellemét. When you give a word to what they're doing well, that inspires them. Olyan dolgot emelsz ki, amit ő jól tesz, ezzel inspirálod. As often as you can, tell them when they have used a character strength. Amilyen gyakran csak tudod, hangsúlyozd ki, amikor valamit jól tesz, valamilyen jellem tulajdonságát jól alkalmazza. There was a massive piece of research done on character throughout the whole world. A jellemépítéssel kapcsolatban nagyon komoly kutatások folytak a közelmúltban. And I love this research. És nagyon szeretem ezt a kutatást. Because what they found were 24 character strengths. Mert amit felszínre hoztak az az, hogy van 24 jellemtulajdonság. 24 character strengths that are valued in every single culture in the world. 24 olyan jellemtulajdonság, amit a világ minden kultúrájában értékelnek. And you can find this list on a website. Ezt az egész listát megtalálhatod egy weboldalon. That's VIA. V-I-A. Then the word character in English. És utána a karakter szó angolul, CH-val. .org. .org. You can even, if you can read English, assess your own character. Ha angolul tudsz olvasni, akkor egy saját tesztet is kitölthetsz, hogy kiderítsd, mik a te jellemerősségeid. And it will tell you your character strengths in order from your most strong to your least strong. És sorrendben is állítja a jellemtulajdonságaidat a legerősebbtől a legkevésbé erősig. It doesn't mean you don't have the lowest one. Nem az a lényeg, hogy miben vagy gyenge, But it just prioritizes them in your life. hanem az, hogy a különböző erősségeidet hogyan tudod jól használni az életben. And what I love is when you read this list of 24 character strengths, És nagyon szeretem, hogyha ezt így elolvasod, ezt a 24-es listát, they describe the character of God. azok végső soron Isten jellemét mutatják be. Wow. Hűha!
and they are valued in every culture. És ezeket a tulajdonságokat értékelik minden kultúrában. Wow. Hű! I think this is God's law written on hearts. Azt hiszem, hogy ez az Isten törvénye, amit beírt a szívünkbe. No, she found it in Hungarian. Oh, brilliant. Thank you. Kérem a linket. Közi. So, this research amazes me. Ez ámulatba ejt engem ez a kutatás. If you can understand English, you can find me on YouTube teaching about character. Karen Holford character YouTube, you'll find it. Angolul értetek, akkor a YouTube-ba írjátok be a nevemet, Karen Holford, és hogy character, jellem, ott találtok ezzel kapcsolatban videókat, mert engem ez nagyon lelkesít ez a téma, és sokat tartok róla előadásokat. And if all you do is understand what those character strengths mean, és csak annyi kell, hogy megértsd, mit jelentenek ezek a jellemtulajdonságok. Have them on a list as a bookmark in your Bible or your teaching notes. Írd fel őket egy listára, készíts egy könyvjelzőt belőlük, tedd a Bibliádba, vagy a szombatiskolai anyagodba. And tell the children in your Sabbath school class as often as you can when they do some of those things. És ha a gyerekeket rajta kapod, hogy valamit tesznek, ami ezekről a jellemtulajdonságokról szól, dicsérd meg őket, mutasd meg nekik, tükrözd vissza feléjük. Because every time you say, that was so kind. Mert minden alkalommal, amikor azt mondod neki, ez annyira kedves volt tőled. Or you are so enthusiastic, enthusiasm. Te olyan lelkes vagy, lelkesség például, lelkesedés. We are shaping the child's character. A gyereknek formáljuk a jellemét. Like a sculpture. Pont úgy, mint ahogy egy szobrot készítesz. And Ellen White also says this is the most noble work in which we can be involved. És Ellen White megint csak arról beszél, hogy egy jellemet formálni a legnemesebb tevékenység, amit ember végezhet. Because when we name it, mert ha megnevezzük, and the child faces a similar situation, és a gyerek egy hasonló helyzetbe kerül legközelebb, my teacher told me that I was patient. Akkor eszébe jut, hogy a tanítóm is kiemelte rólam, hogy én türelmes vagyok. Wonder how I can be patient now. Vajon hogyan tudnék most is türelmes lenni? Or I wonder how I can be kind now. Hogyan tudnék most kedves lenni? Because if I am kind, mert ha én kedves vagyok, I've been described as kind. Ha engem úgy mutatnak be, úgy írnak le, mint kedves embert, what does the kind me do? Akkor a kedvesség most ebben a helyzetben mit követel meg tőlem? It's amazing. Csodálatos. So we'll skip the world one. Okay, so the difference now is we have many mothers work. Sok anyuka dolgozik. Parents are tired, as you said. A szülők fáradtak, ahogy ti is kiemeltétek, a gyerekek pedig kellemetlenséget okoznak. Children are developing at a younger age. A gyerekek gyorsabban fejlődnek, és több dolognak vannak kitéve, már fiatal korban. Children are finding pornography younger and younger. A gyerekek például sokkal fiatalabb és fiatalabb korban bukkannak rá a pornográfiára. Minden évben csökken az életkor, amikor szembesülnek vele. My friend sends her children to an Adventist kindergarten. Az egyik barátom egy adventista óvodába küldte a gyerekét például. And another child at kindergarten showed her 6-year-old child pornography on a phone. És egy másik óvodás társa, 6 éves gyerekekről beszélünk, pornó videókat mutogatott az én barátom gyerekének. There's actually a really good book in English called Good Pictures, Bad Pictures, which explains pornography to young children. Van egy nagyon jó könyv, angolul jelent meg, Jó képek, rossz képek. I just found out that it came out in Hungarian as well. Úgyhogy magyarul is megvan, múlt héten mutatta nekem valaki, Jó képek, rossz képek. Egy nagyon jó könyv arra, hogy egészen pici gyerekekben tudatosítsa ezt a témát, meg érzékenyítsen rá. And you can read it to children from as young as 3. 3 éves kortól már it handles it really well, and it tells them what to do if they nagyon szépen kezeli a témát az életkoruknak megfelelően, és ad kapaszkodókat, hogy mit tegyenek, ha olyan képet látnak, ami nem nekik való. Maybe you can even read it in your Sabbath school class or recommend it to your parents, buy the book for church. Felolvashatjátok a szombatiskolában is a gyerekeknek, vagy ajánlhatjátok a szülőknek a gyülekezetben. Many children don't receive proper care, they just kind of looking after themselves. Sok gyerek nem részesül megfelelő egészségügyi ellátásban. For some children it's sad, for some children they are overindulged. Sok gyerek boldogtalan vagy elkényeztetett.
So they now say that about 10% of children Nagyjából 10%-a a gyerekeknek between 3 and 17 3 és 17 éves kor között were diagnosed with anxiety szorongással küzd. before 2019. Ez 2019 előtti időszakban történt vizsgálat. 4.5% had diagnosed depression. 4,5%-uknál diagnosztizáltak depressziót. In 2023, half of all marriages, first marriages ended in divorce. 2023-tól az első házasságok mintegy fele válással végződik. Divorce amongst Adventists is from 10 to 32% worldwide. Az adventista házasságoknak a válási rátája világszélesen 10 és 32% között mozog. 8 to 18-year-old children spend an average of 7.5 hours a screen each day. A 8 és 18 év közötti gyerekek naponta átlagosan 7,5 órát töltenek képernyő előtt, ebből 4,5 órát tévézéssel. 114 full days a year watching Ez the screen. évente 114 teljes napot jelent, amíg gyerekek szórakozásból képernyőt néznek. Ez óriási. So you can see the incredible statistics on there. I won't read them out. You can just see them for yourself. Látjátok ezeket a statisztikákat itt? So more and more children, the older they get, the more they're stuck on their screens. És minél idősebbek, annál jobban ráfüggnek erre a magatartásra. Another issue is gender dysphoria. Egy másik jelenség az a nemi diszfória, which is a complex ami egy situation. nagyon-nagyon összetett helyzet. And they say that in America, diagnosis of children who are not sure about their gender has increased 3 times. Azt mondják a számok, hogy az Egyesült Államokban például 2017 óta megháromszorozódott azoknak a gyerekeknek a száma, akik nincsenek, vagy nem biztosak a saját nemi identitásukban. As a psychologist and a therapist, I'm very concerned about the messages children are getting. Pszichológusként engem nagyon-nagyon aggasztanak azok az üzenetek, amelyeket a gyerekek kapnak. Sometimes this does happen, it's a reality. Néha ez megtörténik, mint realitás, But children are developing and going through different stages all the time. de a gyerekek folyamatosan változnak, folyamatosan fejlődnek. The teenage brain doesn't fully finish developing in boys until they're age 27, about. És az agyunk a homloklebennyel együtt nem fejlődik ki a teljes érettségére egészen 26-7 éves korig. Some little boys will dress up in girls' clothes at kindergarten because they look prettier. Ebben az időszakban előfordul, hogy például kisfiúk elkérik az oviban kislányok ruháit, mert azt olyan szépnek tartják és felpróbálják. They just like the colors and the textures. Tetszik nekik az anyaga, tetszik nekik a színe. Some girls go through a tomboy stage between 7 to 11. Vannak lányok, akik 7 és 11 éves koruk között ilyen fiúsan kezdenek viselkedni. My granddaughter was an incredible tomboy. What does it mean? A girl who likes to do boy things. Okay. Az én unokám például nagyon fiús kislány volt sokáig. But once her teenage hormones kicked in, de amikor a tinédzser hormonok hát így beütöttek, you've never seen a more feminine little girl or teenager. Akkor onnan kezdve nála nőiesebb tinédzser lányt én nem láttam. And these things are normal. És ezek normális jelenségek. So I would exercise caution that people wait until they really know who they are. Ezért én mindenképp mértéktartásra buzdítanék és türelemre, hogy várjuk meg, amíg az emberek megtudják, hogy tényleg kicsodák, mielőtt belepréselnénk őket valamilyen képbe vagy állapotba. And then we have nature deficit disorder. És aztán van a természethiány zavara. That children are not experiencing nature in the way they used to. Ez azt jelenti, hogy a mai gyerekek nem kapcsolódnak úgy a természethez, mint néhány generációval korábban. This is why our children in Sabbath school need to experience nature in the class and nature outside. Ezért fontos a szombatiskolába is bevinni a természetet, vagy a gyerekeket kivinni a természetbe. And later we'll talk about moments of wonder here. Majd a rácsodálkozás pillanatairól fogok itt beszélni hamarosan. Where they can come and explore beautiful natural things. Amikor gyönyörű természeti dolgokat megfoghatnak, megtapasztalhatnak.
When I was a little girl at school, Amikor én kislány voltam az iskolában, my class had a nature table. Did you have this too? akkor volt az osztályteremben egy természetasztal, egy ilyen terepasztal. Nektek van ilyenetek? And there was always a table Mindig volt egy asztal, where we could bring something in nature that filled us with wonder ahova elhozhattunk valamit, ami ámulatba ejt bennünket a and természetben. put it on the table. Rátehettük az asztalra. Flowers in a little vase, a jam jar, Virágok egy kis vázába, or maybe an insect in a jar with special food. vagy egy rovar egy üvegben némi élelemmel, Seeds and pine cones and rocks and shells. kődarabok, tobozok, fenyőtobozok, meg kagylók, magvak. So as we had the pandemic and people were inside a lot, we realized more and more how important it is to be out in nature. Különösen a pandémia után, amikor megtapasztaltuk, milyen bezárva lenni, fölerősödött bennünk az a felismerés, hogy mennyire fontos a természetben időt And tölteni. if you can, plan Sabbath afternoon walks with the families in your class. És ha van lehetőségetek rá, akkor tervezzetek be természetjáró sétákat szombat délutánonként a gyerekekkel, a családokkal. And take them out with magnifying glasses and binoculars. Vigyétek ki őket, nagyítóval például. We would take paint charts or strips of little paint colors, Kivittünk ilyen kis színezőket, or we'd take a piece of paper like a rainbow that looks like vagy egy this, ilyen szivárvány színű papírt, and we'd cut a strip of rainbow. és kivágtunk egy csíkot ebből a szivárványból, And we put double-sided sticky tape on it kétoldalú ragasztót tettünk rá, and say, you must find something of color and stick it on the rainbow. és azt mondtuk, hogy keres olyan színt, ami valamelyik színnek megfelel, és ha megtaláltod, akkor ragaszd oda azt a valamit ezzel a kétoldalú ragasztóval. And they would see that flowers are not just yellow, they're different shades of yellow and orange and different green leaves. És a gyerekek felfedezték, hogy a virág nem csak egyszerűen sárga, hanem a sárgának nagyon sokféle változata van, és így végigvitték a színspektrumon. Or give them a brown paper bag and a strip of ideas. Vagy fogj egy barna táskát, és egy ilyen papírcsíkon valamilyen ötletet, So find something that reminds you of a Bible story. és menjen a gyerek, és keressen valamit, ami a papírra fölírt Biblia szövegre emlékezteti. Find something that feels soft. Keressen valamit, ami puha. Find something you think is beautiful. Valamit, ami szép. Then they have to think more. Ezzel többet kell gondolkodnunk, meggondolkodtatjuk őket. You're not just saying find a feather or a leaf. They have to think, what is soft? Nem csak azt mondod, hogy találj egy tollat, vagy találj egy falevelet, hanem And végig you kell can gondolni, mi az, inspire ami them. puha, és ez inspirálja. So let's just look at children being inspired, different pictures. Sokféle kép van itt az Experiences. inspirációra. So we raced, one day our children raced snails. They put a little mark on snails and they raced them down the road. Az egyik alkalommal például a gyerekeink csigaversenyt rendeztek, minden csigának a házára fölírtak egy sorszámot, és akkor sorba állították őket, és csigaverseny. And then they watched how they moved. És aztán közvetítették a verseny eredményét, The red one, the red one. szurkoltak, hogy hajrá, piros, gyerünk, piros, nyomjad! And so we see the Alive in Jesus curriculum. És ez mind visszaköszön az Életöröm Jézusban It's tananyagban. trying to provide materials for families that might be a different shape to others. Próbálunk minél több módon a családok számára anyagot biztosítani, hogy rácsodálkozzanak a gyerekeik is erre. Off-screen activities, Olyan dolgok, amelyek nem képernyőkhöz kapcsolódnak more csupán. nature. Több természetet vittünk bele. And then finally, I want to read some stories to you just quickly as we end. És közeledünk ennek az előadásnak a végéhez, úgyhogy csak egy-két történetet még hadd olvassak fel. If I can find this, it's a really good story. Maybe it's somewhere else. Volt Okay. itt egy nagyon jó történet, hova is bújt. I've been so excited about this that. Okay. So basically, there was a story about taking a child by the hand Mit jelent egy gyereket kézen fogni? and telling them, you know, God wants us to do things just so, És elmondhatjuk a gyereknek, hogy Isten szeretné, ha mi ezt meg ezt megtennénk, and you must follow all the rules and do it just like this, hogy végigmenjünk az ő szabályain, és kövessük azokat, because sin is so terrible, de a bűn annyira gonosz és rossz, and you mustn't be lost.
és elveszünk, eltévedünk miatta. Because God wants you to do all these different things. Mert Isten szeretné, hogy mi ezeket a jó dolgokat megtegyük. And so they walked around and the teacher taught them all about the law and what they needed to do right. És a tanító elmondott mindent a törvényről, meg mit kell jól tenni. And how terrible sin was. És hogy milyen rossz a bűn. And when the little child met Jesus, és amikor egy kisgyerek találkozik Jézussal, he hid behind the teacher because he was scared. Akkor elbújt a tanító mögé, mert megijedt. And then she took another child by the hand. Aztán megfogott egy másik gyereket, kézen fogta. And she remembered everything that she had to teach this child about God. És aztán elmondott mindent, amit tudott Istenről neki. Come here, I have to show you this. És mondta, gyere, ezt is meg akarom neked mutatni. you have to learn this. Ezt is meg akarom Come here, we have to experience this. Ezt meg fel kell fedeznünk. I mustn't forget this, and I mustn't forget this, and I mustn't forget this. And the child is dragged around. És a gyereket így oda-vissza rángatta. And then they meet Jesus. És aztán odalépett Jézus. Hi Jesus. És a gyerek azt mondja, szia Jézus, csá. I've got to see this. Ezt is látnom kell, meg azt is. And then another teacher. Aztán jött egy másik tanító. Come and sit on my lap. Gyere, ülj az ölembe. Let me tell you about Jesus. Hadd meséljek neked He's the most amazing person in my life. Ő a legfantasztikusabb személy a világon. Annyira szeretem őt. Shall I tell you some of the ways he loves me? Meséljek neked arról, hogy hogyan szeret engem. How has he loved you? És hogyan szeret téged. And when that teacher was with the child. És amikor ez a gyerek, vagy ez a tanító ott volt a gyerekkel, and they met Jesus, és találkoztak Jézussal, the child ran into Jesus's arms. A gyerek odafutott Jézus karjaiba. So what is the picture of Jesus we are conveying in our Mi az a kép Jézusról, amit mi közvetítünk a gyerekek felé? So in dealing with children, follow the method of the gardener. Gyermekeitekkel a kertész módszere szerint bánjatok. By gentle touches, gyengéd érintéssel, by loving ministrations, szerető szolgálattal, fashion their characters törekedjetek jellemük after the alakítására, pattern of the character of Christ. Krisztus mintájára. This is what it means to be a gardener. Ezt jelenti kertésznek lenni. Go and garden. Menjetek és Let's kertészkedjetek. Imádkozzunk. Father God, we thank you that you've given us this special privilege of being a gardener. Atyánk Istenünk, köszönjük neked, hogy azt a különös megtiszteltetést bíztad ránk, hogy kertészek legyünk. Thank you for each child you have entrusted to our care. Minden gyerekért hálát adunk, akit ránk bíztál, Help hogy us gondoskodjunk róla. Segíts nekünk. Help us to enlarge our picture of God's love. Segíts nekünk a te szereteted képét felnagyítani a lelkükben. So that we can lead these children to your loving heart forever. Úgyhogy ezeket a gyerekeket a te szerető szívedhez tudjuk vezetni mindörökre. Thank you for this amazing privilege. Köszönjük ezt a csodálatos kiváltságot. Help us in all that we do. Segíts mindabban, amit ezért teszünk. In Jesus' name, amen. Jézus nevében. Amen. Thank you. Thank you. Köszönöm nektek. Break.
Szuper. Now I understand why you're... So the company that made that doesn't exist anymore. The A company cég, that aki sold it. csinálta, már nem But you still may létezik, be able to find it. de biztos, hogy valahol még But I utána haven't tried lehet to look recently. járni. There was another one, but it wasn't as pretty as that. Volt egy másik is, de az nem volt ennyire szép, mint But ez. look and see. If you can't get them here, I will look and see if I can get them in England, and then we can talk about it. Hogyha nem tudjátok ti itt beszerezni, akkor én utána nézek Angliában, hát ha... So in England there is a Christian who demonstrates tricks for truth, he was called. Van Angliában egy keresztény, aki ilyen trükköket mutat be. And so you would go to a seminar when we went to children's ministries conventions. És amikor elmegyünk szemináriumot tartani, vagy ilyen gyerekszolgálatos képzéseket, and he would illustrate what we can do. És ő nagyon szépen illusztrálja azt, amit teszünk. And he was selling those. És ő árusította ezeket a kiadványokat. I'm going to start with a story again. Egy történettel fogom ismét elkezdeni. Because this is one of the things in Alive in Jesus that's important. Mert ez egy nagyon fontos része az Életöröm Jézusban anyagnak. To attract their attention at the beginning. Megragadni a figyelmüket. Because once you've woken their attention, mert amikor megragadtad az érdeklődést, the brain is ready to learn. Az agy elkezd tágulni és tanulni. So if you attract their attention, ha megragadtad az érdeklődését, do something that gives them a shot of adrenaline, akkor adj neki valamit, ami egy ilyen pillanatnyi adrenalin löketet ad neki. If you make them laugh, amikor megnevetteted, I often give them a mint to eat. Általában szoktam nekik valami mentolos dolgot is adni, hogy egyenek. And it wakes the brain up. És ez megnyitja az elmét. So some teachers in Britain will make the children laugh at the beginning of a class. Vannak Nagy-Britanniában tanítók, akik először jó megnevettetik a csoportot. They will even give them a mint before they do a test and they do better.
És azt is megnézték, hogy ha mentolos cukorkát adtak tesztírás előtt, jobb teljesítményt tudtak produkálni, mint amúgy. And interestingly, Harvard Business Review És érdekes, a Harvard Business Review-ban is megjelent, says you should have a moment of wonder at the beginning of every business meeting. hogy minden üzleti értekezlet előtt legyen egy ilyen rácsodálkozós pillanat, és jobban fognak teljesíteni a munkatársak. So show a short video clip, he says, they Mutass say, egy rövid videóklipet, or bring something for them to explore that fills them with wonder. vagy hozz be a terembe valamit, ami így elcsodálkoztatja őket. Because when you experience wonder, Mert hogyha a rácsodálkozás megjelenik, your brain goes, wow, az agyad kinyílik, it wakes up, felébred. it actually feels more humble. És ez alázatra is tanít, Because you alázatosabb leszel. Wow, in the face of this amazing creation, even if you don't believe in God, I Még feel akkor is, ha awe. nem hiszel Istenben, de a rácsodálkozás nem a te nagyságodra irányítja a figyelmet, hanem arra valamire, amire rácsodálkoztál, és ezért alázatosabban leszel jelen az értekezleten például. And the people who experienced wonder were kinder to each other. They were more empathic. És azok az emberek, akik rácsodálkoznak valamire, kedvesebbek, empatikusabbak egymással. And wonder actually lowers the pain in your body and increases your immunity. És ez növeli az immunitásunkat, és csökkenti a fájdalomérzetet is. Which is why Jesus, and it lowers your anxiety, which is why Jesus says, don't be anxious, look at the birds. És ezért mondja Jézus például, hogy ne aggódjatok, hanem inkább nézzetek a madarakra. Don't be anxious, look at the flowers. Ne aggodalmaskodjatok, vagy szorongjatok, nézzetek a virágokra. Because wonder lowers our anxiety. Mert amikor rácsodálkozol egy madárra, rácsodálkozol egy virágra, a szorongás szintet csökken. And increases our gratitude. És a hálaérzet növekszik. Another tip while I'm talking about this Egy másik tipp, is that the mind cannot be grateful and anxious at the same time. az az, hogy az elme, az agy nem képes egyszerre hálásnak és szorongónak lenni, a két állapot ellentétes egymással. So when you get your children to be grateful for something in Sabbath school class, you are lowering their anxiety. Tehát amikor a gyerekeket hálára ébreszted, lecsökkented a szorongásukat egyszerre, mert a kettő együtt nem tud jelen lenni. And wonder and gratitude and love can all help children to balance the anxiety in their life. És ez mind a hála, a rácsodálkozás, a szeretet, ez mind csökkenti a szorongás érzetet. So yesterday in this church I told a children's story. Tegnap én meséltem itt az istentiszteleten a gyerektörténetet, And I said, I want you to shut your eyes really tight. és szeretném, hogy nagyon-nagyon zárjátok be a szemeteket, erősen csukjátok be. You can probably still see a bit of light, Ha még egy picit láttok valami világosságot, so put your hands over your eyes akkor a kezeteket is tegyétek a and szemetekre, make it even darker. hogy még sötétebb legyen. Oh, it's dark. De sötét van Do most. you like dark? Szeretitek a sötétet? Not so much. Nem annyira. Okay, open your eyes. Nyissátok ki? Isn't the light wonderful? Hát nem csodálatos a fény? What kinds of lights are there? Milyen fajta fények léteznek? What lights do you like? Ti milyen fényeket szerettek? What lights help us? És milyen fények segítenek bennünket? Because light protects us. Mert a fény néha megvéd, It tells us when to cross the road. megmutatja, hogy mikor menjünk át az úttesten, People can see our car. látják az emberek az autót közeledni, We can find things. megtalálnak dolgokat. Some lights tell us when things need fixing. Vannak olyan fények, amelyek arra figyelmeztetnek, hogy meg kell javítani valamit. Some lights are just fun. És némelyek csak úgy mókából vannak. Light is amazing. A fény csodálatos. So let's have a look at this light. Nézzük meg ezt a fényt itt. Do you think this is going to be a good light? Szerintetek ez jó fény lesz? Do you think this will help me in the darkness? Segít ez nekem a sötétben? Let's have a look. Nézzük csak meg. Oh, Ups. oh, what's wrong? Why doesn't it work? Miért nem működik? What does it need? Mire van szüksége? Needs another battery. Kell egy másik elem is bele. So it's no good looking like a light if you haven't got the power inside. Hát nem jó, hogyha van valamid, ami fényre emlékeztet, de nincs áramforrásod hozzá, You need to put igaz? some power in there. Tegyünk bele áramot. Yay! Végre! Now we've Ez got a az. light. Most There we go. világít. That's amazing. De jó! Ez I wonder what csodálatos. other lights you like. Vajon milyen más fényeket szerettek még? I've got some pretty lights. Like, Van ilyen nagyon szép fényem. they're pretty, aren't they? Nagyon szép, ugye?
They make us feel happy when we see party like this. Ez így a vidám, szép pillanatokra való fény. And do you know that God's love is like a big light in your life? És tudjátok, hogy Isten szeretete is olyan, mint egy fény az életetekben? We know that God is the light of the world. Jesus is the light of the world. Jézus azt mondja magáról, hogy ő a világ világossága. And he asks us to be lights as well. És azt kéri tőlünk is, hogy világítsunk. He wants us to shine like lighthouses. Azt akarja, hogy mi legyünk a világító tornyok. So people can see him from miles around. Amikor az emberek nagyon nagy távolságokból is látják a fényünket. And people will be safe. És az emberek biztonságban odaérhetnek a partra. So when God's light is in our heart, amikor Isten világossága benne van a we szívünkben, can shine. akkor ragyogunk. And we bring joy. És örömöt hozunk az With our emberek smile. életébe. A And mosolyunkkal, with our kindness. a kedvességünkkel. So I have a special thing here. Van itt egy különleges dolgom. It's a bit light to make this work, but if I Ezt can így shine my torch, megvilágítom. can you see? Látjátok? So you can't see on the outside. Nem látjuk kívülről, But when the light is shining in de us, hogyha a lámpa benne van, we can see Jesus in akkor our heart. Jézust You see that? láthatjuk, és a szívet láthatjuk. Megvan? Látjátok? And so I gave all the children the paper, Ott van ez a papír, and it's got double-sided, so they can stick it around the glass or a két jar. oldalas, rá lehet ragasztani egy And a little, pohárra, ezt minden gyerek megkapja. it's in here. Mindez van. So they had a little packet like this És van egy ilyen kis csomag, ezt szétosztjuk, to take away. amit magukkal vihetnek, And if you print this backwards, és hogyha ezt így fordítottan nyomtatjátok ki, you'll see that when you see it this akkor way, innen látszik a hátuljáról a papírnak. or maybe you can't. It's a bit bright in here, but anyway, maybe Túl nagy itt You a can- fény. you can see Jesus in there. Látjátok? So it works best in the dark, but you can make these I just use PowerPoint and put the word back to front. És PowerPointot használok, amiben meg lehet fordítani egyszerűen tükörben a szöveget. Van benne egy ilyen kis Oh, that one ledes doesn't work. mécses. And then I gave them a little light. Adok egy ilyen kis mécsest is hozzá, és that one akkor doesn't work hazavihetik either. és emlékeznek a történetre. So I have a few of these left over. Van néhányam, ami így kimaradt And I'm tegnapról. sorry I don't have one for everybody, Sajnálom, hogy nem jut mindenkinek, mert a gyerekeknek készültem vele, but I don't want to take them back with me. de nem akarom visszavinni magammal őket. But check your light works or get another one. Nézzétek meg, hogy működik a lámpás. There is that little plastic thing. Oh, that was in there. I thought If I'd you taken it remove out. that one, Okay. then There it we go. works. So there we go. Yeah. So anyway, come and help yourself. I'm sorry there isn't one for everybody. Vegyetek bátran belőle, és Um, bocsi, hogyha nem jut mindenkinek, de ez is egy kis illusztráció. So it's just a thought. And then one last thing, És egy utolsó dolog, we can make light together. együtt is tudunk fényt csinálni. So I need some people to come and hold hands with me and Gabor. Szükségem van emberekre, akik idejönnek, és megfogják a mi kezünket. Maybe take one per church, but they're easy for you to do. Talán gyülekezetenként egyet, ha elvisztek, akkor úgy egyszerű. So it's even better when we all work together to make Nagyon the jó, light. hogyha mindannyian együtt dolgozunk, hogy fényt gyújtsunk. So Nos, hold hands. gyertek, fogjátok meg egymás kezét. Hold it up high. You have to hold it. So when we work together Amikor együtt dolgozunk, and we hold hands fogjuk egymás kezét in love, szeretetben, we can all help to make the light shine. akkor mindannyian hozzájárulunk ahhoz, hogy a fény létrejöjjön. There you go. You can play with this later too. Játszhattok ezzel később is, ha szeretnétek majd. But these are things that will grab their attention. Ezek olyan dolgok, amik megragadják a figyelmet. And you can even use this to get all the children together in a class. És ezt nagyon jó használhatjuk arra, hogy összehívjuk az összes gyereket a csoportban. Let's gather in a circle and light up our class. Hú, gyertek, akkor álljunk így körbe, és lobbantsuk fényre a csoportot. This is like
10 euros on Amazon. Ez kb. 10 euró az Amazonon. It's called an energy stick, if you want to find one. Energy Stick néven találhatjátok meg. So, I hope I've woken you up a bit. Thank you. Köszönöm szépen. And now we'll talk about the baby steps lessons. Most jönnek a babák számára baba léptek. I totally love the new baby steps lessons. Teljesen bele vagyok habarodva ebbe a Who has könyvbe. seen them? Majd látni Anyone worked with fogjátok. them? Ki az, aki látta már esetleg, találkozott vele? This is a brand new concept for our lessons. Abszolút vadi új. And this is amazing. És bomba jó. Because you give this to the parents as soon as the baby is born. Ugyanis a gyülekezet ajándékba adja a szülőpárnak a baba születésére. And it's just for the first year. És ez az első évre szól. For 0 to 12 months. 0-tól 12 éves korig. And why? Hónapos korig. Why this is important is És miért that fontos? it helps set the family faith from the beginning. Azért, mert segít a szülőknek abban, hogy a család hitéletét megalapozzák a kezdettől fogva. Because this book tells them all about the spiritual nurture of their child from a baby. Mert ez a könyv mindent elmond arról, hogy hogyan lehet táplálni egy kisbaba hitét a születésétől kezdve. It's beautiful. Gyönyörű szép a kivitele. It's really encouraging. Nagyon bátorító, motiváló. And it tells them how they can nurture their child's faith. És elmondja a szülőknek, hogy hogyan táplálják a gyerek hitét. And how they're growing through the different stages. Hogyan tudnak növekedni, fejlődni a különböző fejlődési szakaszokon keresztül. And other things that can help babies. És még egyéb dolgokat is tartalmaz, ami segíthet a gyerek gondozására. How to nurture their faith. Hogyan gondozzuk, ápoljuk a hitét. Even the importance of routine in the home. Hogyan vezessünk be szokásokat, rutinokat az otthonunkba tudatosan. And then they have the baby Sabbath school program at the És back. aztán ott van a kisbabás szombatiskolai program is. And there is a separate teacher's book. Van egy külön tanítói könyv is. But they have the little lessons to do at home with their babies. De már ebben a korban is vannak kis, apró gyakorlatok, amiket otthon elvégezhetnek a babával. And it's really good if they can to do this at home at like 10 o'clock in the morning when they would normally have Sabbath school on Sabbath. Például abban az időszakban végezzenek el a szülők egy gyakorlatot a babával, amikor a gyülekezetben is van a szombatiskola, hogyha mondjuk 10-kor kezdődik, akkor otthon is 10-kor tegyék ezt meg. And do this little short spiritual routine with them. És építsék be ezt a kis lelki rutint a baba mindennapjaiba. And then when they go to Sabbath school, they És have the amikor same elmennek a routine. szombatiskolába, ugyanaz a rutin jön vissza, The babies love it. és a babák szeretik. Now we've just had a new baby grandson. Nekünk most születik egy új kisunokánk, egy kisfiú. And as soon as he was put into my arms shortly after he was born. Nemrég is született egy, nem a mostanira gondolok. Amint megszületett, nekem is odaadták a kezembe. I sang him a silly song. És énekeltem neki egy bugyuta éneket. I do this thing with every grandchild called Silly Songs with Grandma. És csinálok ebből egy ilyen szokást, minden unokám tudja, hogy vannak a nagyinak ezek a bugyuta énekei. And I choose one tune for each child. És egy bugyuta éneket választok minden unokámra. And I sing a silly song made up to that tune. És ezt énekelem neki. So I was doing this while I was with him till he was about 10 days old. És már 10 napos volt, amikor ezt tettem újra. And then I came back maybe a month later. És körülbelül egy hónap kihagyással érkeztem újra And this hozzá. baby has amazing expressions. És fantasztikus arckifejezéseket mutatott ez a So baba. I held him like this. Fogtam a kezemben így, And he's like, és nézett így. Not sure I know this person. And then I started to sing the silly song with És Grandma. elkezdtem a bugyuta éneket. And I have the picture. És van képem róla, Even though he was just 1 month old, még csak egy hónapos, there was like the biggest smile ever. és az élete legnagyobb mosolyát And then I ajándékozta came nekem. back maybe 6 weeks later. Aztán visszajöttem 6 héttel később, Do I know you? már így gyanakodva nézett, And ismerlek I én sing the téged? song. Elkezdtem énekelni az And éneket, he knows me. és ismer.
And when I sing the silly song with Grandma, he calms down. És amikor a nagyi énekli a bugyuta énekét, akkor So much megnyugszik. so that my husband was looking after him. Annyira hozzám kapcsolt ez, hogy amikor például a férjem vigyázott rá, And he called me on FaceTime, he's like, sing the song, Grandma. és egyszer csak fölhívott, hogy nagyi, énekeld az énekedet. So we might think a baby under 12 months is not taking much in. Talán azt gondolhatnánk tudatlanul, hogy egy 12 hónap alatti baba úgyse tud sok mindent befogadni. But he remembers the song. De nem igaz. Emlékszik az énekre. And he associates the song with silly grandma. És hozzá kapcsolja a bugyuta éneket a fura nagyihoz. And it makes him smile. És mosolyra fakasztja őt. And so we can see that singing the Sabbath school songs És amikor a szombatiskolai énekeket énekeljük, and having that familiar routine és van ehhez egy ilyen rutin, egy ilyen gyakorlatsor, can really help them. akkor ez bevonja őket, és emlékeznek rá, So nyomot hagy. one of the first sounds that should attract their attention is the name of Jesus. Az egyik első hang, első szó, ami meg kellene, hogy ragadja a figyelmüket, az Jézus neve. And we can talk to them, we can hold them in our arms and talk to them as soon as they're born. És beszélhetünk hozzájuk, foghatjuk a kezünkben, és beszélhetünk hozzájuk Jézusról már születésüktől kezdve. And they say that even if you are using a phone for your devotion, És még hogy egy telefont is használsz az áhítatodhoz, so I use my phone for devotion, I do every day, and my husband does it where he is. és például mi azt úgy tesszük a férjemmel, amikor a munkánk külön helyre szólít bennünket, hogy telefonon osztjuk meg az áhítatunkat egymással. If we're together, we do it together. If not, we do it Ha separately. együtt vagyunk, akkor nyilván fizikailag együtt tartjuk az áhítatot, ha nem, akkor FaceTime-on. But they say, when you do that, don't just look at your phone. De amikor ezt teszed, akkor ne csak a telefonodat nézd, Because they have no idea you're just looking at your mert ők phone. nem tudják, hogy te mit nézel. Which actually makes babies cross anyway. Babies get upset when we look at a phone. A babákat ez felzaklatja, hogyha nem rájuk nézünk, hanem egy tárgyra. Because if a baby is with you, Mert hogyha a baba ott van veled, they need your eye contact. akkor szüksége van a szemedre, a szemkontaktusodra. And they need to see that they light up your face with joy. És látniuk kell azt, hogy a te arcod mosolyra fakad az ő látványuktól. I think some of the reasons why babies and little children have tantrums in supermarkets Az egyik oka annak, hogy a kisgyerekek néha ilyen hisztis rohamba törnek ki az áruházban, is we put them in the trolley beleteszik őket a kocsiba, and they're facing us. és ők ránk néznek, But we're looking everywhere else. de mi toljuk, és mindenhova máshova nézünk, csak az arcukra nem. And that really upsets babies. És ez felzaklatja őket. If you can look at a short 5-minute video clip, Ha meg tudsz nézni egy 5 perces videóklipet, it's called the Still Face Experiment. ez a Still Face Experiment, a kifejezéstelen arc kísérlete. And they have a baby interacting with its mommy. YouTube-on megtaláljátok így, Still Face Experiment. Ott egy kisbaba, aki először nagyon interakcióban van az anyukájával, mosolyog, They're playing. játszanak együtt, Eye contact. szemkontaktus The van. baby goes, A baba úgy mutogat, nézd and anya! mommy looks. And the baby's happy. És a baba boldog, mert anyuka oda néz, amerre a baba And mutatja then they neki. tell mommy, look away. És aztán azt mondják az anyukának, hogy most And when you nézzen come el, back, és don't amikor visszajön, don't change your akkor face. semmilyen arckifejezésen ne változtasson, csak így nézzen így mereven maga elé. Just stay still. Csak maradjon így. That baby Ez a knows baba. in a few seconds that something is not right with mommy. Néhány másodperc után elkezd reagálni, és észreveszi, hogy itt valami baj van, itt valami nem stimmel. And she goes, És úgy próbálja elérni az anyuka figyelmét. and then you can see her like, De anyuka Alright. meg csak... and then she starts to cry, És a baba elkezd sírni. and mommy still doesn't move. És anya még mindig nem mozdul. And then she has just this amazing meltdown. És aztán teljesen összeomlik a pici. Because it's so important for babies to have eye contact with you. Mert a kisbabáknak iszonyúan Which fontos a is why the szemkontaktus. phone thing is an issue too. És hát ezért a telefonozás nem működik a babákkal. But if you're reading your worship on De your hogyha phone, olvasod mondjuk a telefonodból az áhítatot, read it aloud with your baby. hangosan olvasd a Speak to the babának. baby. Beszélj hozzá.
So they know you're doing something. Hogy tudja, hogy csinálsz valamit. They have no idea what you're saying. Talán nem érti, hogy mit beszélsz. But as they get older, you can say, I'm doing my worship now. I'm thinking about God. De amikor idősebbek lesznek, tudnak kapcsolódni hozzá, mert lesz élményük vele, és akkor már elmondhatod, hogy én most éppen Istenről olvasok, én most az áhítatomat tartom, majd te is fogod ezt. In fact, my phone, the worship I use, will speak to me, so I could still look at the baby and I can listen. Az én áhítatos könyvem, amit használok a telefonomon, az hangos áhítat, beszél is hozzám, így megmaradhat a szemkontaktus, amikor épp az unokáimra vigyázok. And if you pray while you're holding your baby, És amikor imádkozol, amíg a babádat tartod, say your prayer out loud. akkor hangosan mondd ki az imát. And say, I'm going to talk to Jesus now. És mondd előtte neki, hogy most Jézussal fogok beszélgetni, jó? And then talk to Jesus. És akkor beszélgess Jézussal. I recently heard about a lady who talked to her baby about Jesus. Hallottam nemrég egy hölgyről, aki a babájáról beszélgetett Jézussal, And every time she put her baby down for a nap, és mindig, amikor letette a babát aludni, she said, it's time to play with Jesus now. azt mondta, hogy most ideje to play, with Jesus. ideje Jézussal játszani. And then she shut the door És becsukta az a ajtót. bit. Egy kicsit. She stayed. És fülelt. And she hears this little baby laughing És hallotta, hogy a baba nevet. and just really happy. És boldog. She says, I don't know what Jesus is doing in there. Azt mondja, nem tudom, mit csinál vele Jézus éppen. But she's giving her baby Jesus time. De Jézus időt biztosított a babájának. So connect with young families. They really need our I don't connection. think I have these slides. I was checking. Oh, maybe I sent the wrong ones without the pictures. Maybe these are So now I don't know what's on there. No, this is something else already. Okay, I will try to see if I can get that one up. Because maybe afterwards I thought, oh, this is boring, I'll put some pictures on. Lehet, hogy ez egy másik verzió, mert itt nem azok a képek vannak. So let's see what we have. Is this the one? Yeah, probably. Oops. No. Az előzőt kérem vissza, csak nála egy másik verziója volt annak. Köszönöm szépen, fiúk. I must have it here somewhere. Sorry about this. It's probably that Don't know what why I you have- had here, the second one. Here it is. It looked like... Like this one? Yes, I think. Yeah, this is it. This is it, okay. Yeah, Okay. that's it, exactly. So one of the first sounds that should attract their attention is Jesus. Okay, yeah, that one. Then. Igen, az első szavak között, amelyekre felfigyelnek, ott kell lennie Jézus nevének. And we need to connect with young families. És hogyha kapcsolódunk a fiatal családokhoz, This is why I had lovely pictures of families, so sorry about it. és itt volt az előző verzióban néhány családi képen, So- bocsi, ez most itt kimaradt, And because they can feel very isolated. mert ezek a fiatal családok, akiknek kisbabájuk van, néha nagyon elszigetelődnek. And there can be a risk of postnatal depression. És ez egy kockázatot hordoz például a szülés utáni depresszióra. And some families will think, oh, I've just had a baby, I'm not going to come to church. És vannak, akik azt mondják, hogy de hát nekem most született kisbabám, én most igazoltan távol maradok a So gyülekezettől. maybe you go and visit them before the baby's born. Akkor lehet, hogy meglátogathatnád őket, mielőtt megszületik a And say, baba, hey, you know what? We have this amazing book for you. és elmondhatod, hogy tudjátok mit, van egy fantasztikus könyvünk a számotokra, And our church now has baby steps class for és a new parents. gyülekezetünknek most van egy ilyen picibabás családok számára szóló szombatiskolája is. In fact, one church has a prayer book for every baby, even from before they're born. Az egyik gyülekezetben azt hallottam például, hogy nekik van egy imakönyvük minden babára már a születése előtt, már And a they várandóság keep alatt. this prayer book for every child in their church till they're 18. És ezt az imakönyvet megtartják minden gyerekre vonatkozóan a 18 éves koráig a gyülekezetben. And anyone at any time can go and write a prayer for that child in that book. És bárki jöhet, és beleírhat egy imádságot ebbe a könyvbe annak a gyereknek a számára. And the Sabbath school teachers can also write little notes in there. És a szombatiskolai tanítók is beleírhatnak kis megjegyzéseket. Maybe not every week, maybe they just choose one child a week. Talán nem minden héten, de egyszer-egyszer. Today I saw this child be really kind. I was so proud of her. Today Ma I ez saw a this kisgyerek child. nagyon kedves volt, és olyan büszke voltam rá. And they collect these prayers, and when the child is 18, they give them this book of prayers. És összegyűjtik ezeket, az imákat, dicséreteket, és amikor 18 éves lesz,
odaadják neki And ajándékba. teachers, parents, grandparents, the pastor, anyone can write in it. Bárki írhat bele, a lelkész, a szülők, nagyszülők, tanítók, And they pray for them before they're born. és már akkor imádkoznak, amikor még meg sem született. Érted? And then when they're born, obviously they put their name on the book. És amikor megszületik, akkor írják fel a nevét, mert akkor már tudják. But imagine being 18 and then giving 18 Képzeld el years azt, hogy of prayers. 18 éves vagy, és a gyülekezettől egy ilyet kapsz. So this is an extra idea for free. Ez egy extra ajándék ötlet. So what do I need to think about? Mire gondoljak? Mit tartsak észben? The most important thing is A legfontosabb dolog, transmitting God's love közvetítsem Isten szeretetét. to the parents and to the child. A szülők felé és a baba felé is. And how do we do that? És hogyan tegyük ezt? Well, we're filled up with God's love. Amikor bennünket betölt Isten We szeretete, welcome them into the class. amikor szeretettel fogadjuk őket a szombatiskolai teremben. Actually, if I was doing a baby steps class, I'd have some nice drink and nice cookies there for them. A lecke egyébként azt is javasolja, hogy legyen valami ital, valami kellemes rákcsánivaló, Or maybe some nice fruit. vagy gyümölcs. But sometimes eating grapes, if the mother eats grapes, it hurts the baby's tummy, so De choose legyetek food óvatosak wisely. például a szőlővel, mert néha, amikor az anyuka szőlőt eszik, akkor a babának fáj a hasa tőle, tehát tudatosan válogassátok meg a dolgokat. So as soon as they come into that room, they should feel God's love. Tehát amikor beérkeznek a terembe, már akkor Maybe- csapja meg őket Isten szeretetének a Maybe you szere. have safe candles, some nice music. Biztonságos gyertyák, kellemes zene, Maybe you can invest in some nice rocking chairs. talán még valamilyen kellemes hintaszékbe is befektethet a gyülekezet. But the most important thing the child is learning from the moment it's born is, am I loved? De a legfontosabb, hogy a születésétől kezdve ez legyen az alapélménye a babának. And the Engem more love szeretnek. they feel, És minél több szeretetet érez, the more they will see God as loving. annál inkább fogja látni Isten szeretetét is. If babies don't experience love and hugs when they're really little, Amikor a babák nem tapasztalnak ölelés, szeretetet, amikor picik, from 0 to 3, 0-tól 3-ig, if they're abused or they witness abuse or they're not Hogyha- hugged enough, bántalmazás áldozatai vagy tanúi, the brain rewires at 3 to get rid of baby junk and prepare the brain for learning. az agy 3 éves korban újra húzalódzódik, már a babás dolgokat háttérbe szorítja, és elkezd kitágulni a tanulásra. And anything that hasn't been used, the brain just goes, well, that wasn't very useful. És mindaz, amit eddig nem használt az agy, azt így elkezd így lomtalanítani, mint amit itt látunk. Ja, ezt eddig nem használtam, súgy ki. That's a waste of space. Ez csak egy fölösleges tárhely pazarlás. So we'll connect with other neurons. És összekapcsolja más neuronokkal. This is why babies need to learn the language before they're 3. Ezért kell például a nyelvet megtanulniuk 3 éves kor előtt. Because if you don't speak to a baby at all before they're 3, it's almost impossible for them to learn language. Mert ha after. 3 éves koráig nem beszéltek hozzá, akkor az agy kidobja a kukába ezt a részt, és utána szinte képtelen megtanulni beszélni. But if they don't experience enough love, De hogyha nem tapasztalnak elég szeretetet, when they get to 3, akkor 3 éves korban, the brain goes, oh, you know that empathy section? akkor az agy azt mondja, hogy ja, van ez az empátia cuccos, That hasn't come in very useful. ez nem tűnt túl fontosnak, meg használhatónak, We'll just go around it. ezt most megkerüljük. And when Erre they, nincs do, szükség. when they do the brain scans of 3-year-olds that have had that life experience, És amikor olyan 3 éveseknek az agyát emerézik végig, akinek ilyen élettapasztalata volt, where the empathy section should be is just a black hole. akkor azon a részen, ahol az empátia központnak kellene lenni, csak egy fekete űr van. It's really frightening. És ez ijesztő. So someone has done a lot of research into this and discovered this is how we create violence. Valaki, aki ezzel nagyon sok időt foglalkozott, és ezt kutatta, arra megállapításra jutott, hogy ez az, ahogyan mi hozzuk létre az erőszakot. And so this guy is on a mission to lower violence in the world by increasing childhood affection. És ez az ember a kutatásaira támaszkodva
a küldetésévé tette szerte a világban, hogy az erőszakot lenyomja azzal, hogy a szülők kapcsolódjanak a kisbabájukhoz. So this is why loving the baby is so important. Ezért annyira fontos a szeretetünket kifejezni a baba felé. Because if that area doesn't get well developed, it's hard for them to love people and to love God. Mert hogyha ez a része az agynak nem fejlődik ki ebben a korban, sokkal nehezebb lesz később embereket is és Istent is szeretniük. And then we need to teach them trust. És aztán meg kell tanítanunk nekik a bizalmat. Babies actually learn to trust us when they cry and we go quickly. A babák a bizalmat abból tanulják például, hogy amikor sírnak, akkor mi gyorsan ott vagyunk. And we comfort them. És megvigasztaljuk őket. This is also part of the love. Ez is a szeretetnek része. But if they cry and nobody comes, De amikor sírnak és senki sem jön, they learn not to trust people. akkor megtanulják, hogy nem bízhatok az And they emberekben. learn that they're not safe. They don't learn to calm themselves down. És nem tanulják meg ettől magukat megnyugtatni, csak azt tanulják meg, hogy nincsenek biztonságban. So they may struggle with emotional regulation. Tehát problémáik lesznek később az érzelemszabályozással. Because when we pick up a baby, it's crying and calm it down. Mert amikor egy síró babát fölveszel, és elkezded megnyugtatni, And the distressed part of its brain is soothed again. És a stresszelt része az agyának megnyugszik, We develop the neural pathways for the baby to calm itself when it gets older. akkor ez segít azoknak az idegpályáknak a létrejöttében, amelyekkel később önmagát is meg tudja nyugtatni. That also develops empathy. És ez az empátiát is fejleszti. And if we don't do that calming, És hogyha ezt a megnyugtatást nem tesszük, then the baby struggles to respond emotionally to others. akkor nehezen fog másokhoz is kapcsolódni. And will go straight to react. Akkor egy ilyen egérutat fog létrehozni az elmé, hogy egyből a reakcióra fog lépni, és nem akarja megnyugtatni magát. With like aggression and shouting and. És ez a reakció, ez általában agresszió, üvöltözés, kiabálás formájában fog megjelenni. But when we comfort the baby, it learns to manage itself and to respond caringly to others. De amikor megnyugtatjuk, akkor ebből megtanulja azt is, hogy önmagát hogyan nyugtassa meg, mielőtt reagálna, és így más lesz a reakciója. And it builds trust with God. És ez bizalmat épít Isten felé is. Because God answers when we call. Mert Isten válaszol, amikor mi He hívjuk. is always there to comfort us when Ő we are mindig sad. ott van, hogy megvigasztaljon bennünket. And if humans haven't done that for you, És hogyha ezt emberek nem tették meg veled, you can't believe that God would either. akkor nem tudod elhinni much Istenről harder. sem, hogy ezt meg tudja tenni, mert ő sokkal elvontabb. And then obedience. És aztán ott van az engedelmesség. Though I have a challenge with obedience, Ez kihívást jelent. a baby from 0 to 12 months doesn't really understand much about obedience. Erről egy 0-tól 12 hónapos korig lévő gyerek nem sokat ért, nem? Vagy nem sokat tud. But the more love they feel, the easier it is for them to do what you ask them to do when they can understand a bit. De minél jobban érzi a szeretetedet, annál könnyebben fog hallgatni rád és megtenni dolgokat, hogyha később kérsz tőle. And if you want babies to do things, say 1 or 2 words, the same words every time, or show something the same every time. És hogyha engedelmességet szeretnél, akkor ismételgesd neki sokszor ugyanazt a 2 szót, vagy mutass egy képet, és hozzá tudja kapcsolni. So the routine helps. A rutin segít. They know when they see the cup, they're going to have a drink. Tudják, hogyha egy poharat látnak, akkor isznak. When you put their little shoes on, they're going to go out in the buggy. Hogyha megmutatod a kis cipőkét, akkor tudod, hogy aha, most jön a babakocsis kincsétálós rész. And in the little routines and the little visual cues, they learn to obey. És hogyha megvannak ezek a napi rutinok, ezek a szokások, és a vizuális dolgok társulnak hozzá, akkor így kialakul az engedelmesség érzése később bennük. And then consistency helps. És a következetesség nagyon sokat That's segít. like the routine, doing the same thing. So Ez they azt know. jelenti, hogy mindig ugyanazt a rutint hajtod végre, hogy az megszokássá váljon. And that's why doing a little Sabbath school moment at home helps them to do the same thing. at Itt church. jön be az, hogy otthon minden nap van egy kis szombatiskolai dolog, akkor az szombaton nem lesz idegen. Akkor az része a napi rutinnak, beépül.
So Alive in Jesus has even recommended a worship box to give to families. Az Életöröm Jézusban azt is ajánlja, hogy egy áhítat csomagot adjunk át a családoknak, amikor kisbaba születik. And I'll mention that later. És erről majd később többet. So churches that can give the Baby Steps book and the worship box when the baby is born. Azok a gyülekezetek, amelyek ezt megtehetik, ezt így alkalmazzák, hogy adnak egy könyvet és egy áhítat csomagot együtt, amikor megszületik a I kisbaba. think it's actually a good idea if you're running Baby Steps class to have pregnant mums and dads come along and see what happens there. Nagyon jó dolog, hogyha már a várandóság alatt is bevonjuk a szülőket, apákat és anyákat egyaránt, hogy lássák, mi működik a szombatiskolai csoportban, hogyan történik a gyerekek tanítása és a kisbabák tanítása. And maybe make friends with the other parents. Talán már össze is barátkoztathatjuk őket a többi szülőpárral. As they see the teacher go through the little story, they'll know how they need to do it at home. És amikor látják, hogy a tanító elmondja a történetet, ez egy mintát ad arra, hogy otthon ők hogyan tegyék majd, amikor megszületik. And when they see the other babies that are a bit older going, engaging and lighting up, then they can see their child will enjoy it too. És amikor látják, hogy a többi baba, aki esetleg már egy picit nagyobb, hogyan vonódik be ebbe, és mennyire szereti, akkor az nekik is egy ilyen bátorítás, hogy hát akkor a miénk is majd így fog reagálni. So all these things work together for little ones, routines as well. Ez mind részt képez abban, hogy mit is akarunk elérni a piciknél. And so as we help babies to experience these things, it helps them in their own life and it helps them with their Sabbath school. Amikor ezeket megtanítjuk, akkor a saját életük is gazdagabb lesz ettől, és a szombatiskolai részvételük is könnyebb lesz. And we showed the baby book, if you haven't seen it. Mutattam a könyvet, ha még nem láttátok, akkor come and have a look. Gyertek majd előre, és nézzétek meg a szünetben. Because it really is a beautiful gift to get. Tényleg vizuálisan is gyönyörű, szép. So inside, belül, that's very hard to see that. So I'll go through it. Végig megyek rajta, mert nem nagyon látszik. So it's about your baby. Mit kell tudnod a babádról, and how to use this book. És hogyan használd ezt a könyvet. Then there are the foundations for spiritual growth. Ott vannak a lelki növekedésnek az alapjai. And it tells them the importance of love, trust and obedience. Elmondja a fontosságát a szeretetnek, a bizalomnak és az engedelmességnek. And then it looks at the parents' own spiritual needs. És utána foglalkozik a szülőknek a lelki szükségleteivel. Lets them know that the baby is watching them even though it's tiny. Mert tudatosítani szeretné, hogy a kisbaba figyeli a szülőt, akkor is, amikor még pici, and it encourages them to start good habits now, so the baby learns good habits too. És a baba a szülő mintája alapján alakít ki jó szokásokat, majd saját magában is. Then it encourages the parents to develop their own spirituality. It's quite hard when you have a baby. Bátorítja a szülőket a saját lelkiségük megélésére, és ami valljuk be, nem könnyű, hogyha kisbabád van éppen. But actually, some people have mentioned this book to me, which I wrote a long time ago now, about please God make my mummy nice. De hát Dóri is említette a Kérlek Istenem, tedd kedvessé a Mami című könyvemet, amit hát az őskorban írtam. The funny thing is in English it's not called that anymore. Angolul már nem így hívják. Because people thought it was a book about child abuse. Mert a szülők azt gondolták, hogy ez a gyerekbántalmazásról szól. So it's now called like Muddy Fingers, Sticky Feet. It wasn't my choice. És egy másik címet választottak, talán a sáros ujjak, ragadósak, vagy valami ilyesmi. Nem én választottam az új címet. But that book was designed to nurture and encourage young parents. De ennek a könyvnek pont az volt a célja, hogy a fiatal szülőknek a hitét táplálja és erősítse. So it helps parents know how can you still nurture your spiritual life and pray when you've got a baby with you like 24 hours. És abban segít pont, mint ez a könyv is, hogy amikor 1-24 órában, tehát 7/24-ben valaki másnak a szükségletei körül forogsz, hogyan tudod a saját lelki szükségleteidet kielégíteni. And then they help the parents with their physical and emotional well-being, so they stay healthy. És a szülők lelki és fizikai jólétét is bevonja, hogy ahhoz, hogy jó szülő legyél, egészségesnek kell maradnod. And then they describe the baby's development at each quarter of its life, each 3 months. Akkor a következőkben az első évet lebontja 3 hónapos szakaszokra, és bemutatja a fejlődési szakaszokat
amelyek várhatók a következő egy év során. Because many parents, especially parents around the world, have no idea what to expect from a new baby from 0 to 3 and 3 to 6 months. A legtöbb szülőnek lila gőze nincs arról, hogy mire számítson a következő hónapokban. So this is designed not just to nurture parents in our culture, but also imagine people around the world who have no exposure to how to take care of babies well. És nektek esetleg ebben a kultúrában sok dologhoz van hozzáférésetek, de mi globálisan gondolkodunk, és vannak a világnak olyan részei, ahol tényleg semmi nem elérhető, akkor ez lenne az elsődleges forrás, amiből megtudják, hogy mire számíthatnak az első 3 hónapban például. And then there's a bit about encouraging routine and listening to music, because babies associate music very powerfully with experiences. Hogyan hallgass a gyerekkel zenét, hogyan kapcsolódik a zene a napi rutinhoz. Maybe you have a little song you play before worship. Talán van egy kis zene, vagy ének, amit elénekeltek, vagy eljátszotok az áhítat előtt. And parents can access the songs on the info site. És a szülők hozzáférést nyernek az énekekhez is a weboldalon. I have to say, I was most worried about the music and the songs. Ezt be kell vallanom, hogy a legnagyobb aggodalmat nekem a zene okozta, meg az énekek. Because like, how do you rewrite the song in every language? It has to be rewritten. Hát hogyan tudsz lefordítani egy éneket annyiféle nyelvre, hogy az jól is hangozzék? That's a challenge. Ez egy kihívás. Also about prayer and the importance of having a community to support you. Az imádságról is szó van, és hogy mennyire fontos egy támogató közösség a szülők körül. And then it has all the lessons at the back, the little ones. És aztán ott vannak a leckék, a tanulmányok. It tells them exactly what to say, what to sing, és what to do. szájbarágosan pontosan elmondja, hogy mit mondj, Games mit énekelj, mit csinálj, milyen játékokat játsz a picivel. And so, you know, that's what the book is covering. És hát ez az a nagy terület, amit lefed ez a könyv. All those words that you can't really see on the És screen. ott van az sadly. összes részlet, amit nem tudtak elolvasni a képernyőn. And then there's the introduction, the És aztán van egy beginning, bevezetés, pictures, and I használati really like the útmutató. little the watercolors and the beautiful pictures in it. So Nagyon-nagyon szeretem meg ezeket a képeket, például a locsolókan, annyira lágy, finom, kedves. they wanted to make it as beautiful as possible, so Az volt parents a cél, want to read it. hogy a lehető legvonzóbban nézzen ki, hogy a szülők ne kényszernek érezzék, hanem akarják olvasni, vágyjanak rá. So there's an introduction and Bevezetés. And one of the introductory and inspirational verses is, yes, I have loved you with an everlasting love. Örökkévaló szeretettel szerettelek téged. Ez egy nagyon inspiratív ige. Therefore, with everlasting love I have drawn you. És ezért hívlak és szólítalak téged ezzel az örökkévaló szeretettel. So it helps the parents to get an orientation to being loving parents. A szülőknek orientációt ad arra, hogy mit jelent egy szeretetteljes szülői hozzáállás. And then the next page encourages them to have their faith with Jesus. Aztán a következő oldal arra bátorítja a szülőket, hogy hogyan lehetnek saját maguk is jó kapcsolatban Jézussal. And it says, just take some quiet time, unrushed for yourself. Vegyél egy kis időt magadnak, rohanás, kapkodás nélkül. Maybe you're holding your baby while they're Talán asleep. amíg tartod a babát a kezedben. And sit in the same place every time, so És ő your baby minden knows. alkalommal ugyanarra a székre, ugyanarra a helyre, hogy a babát tudja, hogy ez most az a különös idő. And put your worship materials in a basket next to you, so they're always És there. az áhítathoz használt eszközeidet tedd egy kis kosárban magad mellé, hogy a baba ezt lássa, hogy ez mindig ilyenkor megtörténik. And when you read from the Bible, try to read from the real book and read aloud to your children. És hogyha a Bibliából olvasol, akkor próbálj meg egy valós fizikai könyvből olvasni, hogy ennek is tanulja legyen a baba. Kösse hozzá. So it tells them a bit about discipline and using natural consequences. Beszél a fegyelmezésről, a természetes következményekről. You know, if you tell a young child, no, don't do that. Ha egy kisbabának például azt mondod, hogy ne, ezt ne tedd, whenever we say no, it actually our brain goes ooh, and it gets a bit stressed. Minden alkalommal, amikor az agyunk azt hallja, hogy ne, akkor ez egy ilyen stresszlöket. That happens to us too.
Ez velünk felnőttekkel is így történik. So if you go to Disney, it doesn't say, no, you can't do this because you're too small. Vegyél példát a Disneyről, hogyha elmész Disneylandbe, nem azt találod, hogy nem, ez nem neked való, mert te ehhez még túl kicsi vagy. It will say, oh, you're a special height. Hanem azt mondja, hogy hú, te egy nagyon különös magasságú gyermek vagy. We have a special ride for you. Ezért neked van valami egészen különös másik dolgunk. Everyone goes on that ride. We have a cool one just for you. Mindenki, aki ilyen magas, mint te, oda szeret menni. And here's a ticket. És tessék, itt egy jegy. So when you're tall enough, you can come and go on that other ride. Szóval, amikor magasabb leszel, akkor ez lesz neked a legjobb, de most van valami ennél neked sokkal jobb. Because it doesn't want to spoil the child's experience. Mert nem akarja elrontani a gyerek élményét azzal, hogy tilt. Also, if you say to a child, don't do that, amikor azt mondod egy gyereknek, hogy ne tedd ezt, they can't twist that around in their head. They can't? Twist it around in their head. Nem tudják megfordítani a fejükben a dolgot. What they hear is do that. Amit ők hallanak, az az, hogy ezt tedd. Because they focus on the verb. Mert az igére koncentrál. So we don't make it easy for them to obey when we say don't do that. Tehát nem tesszük könnyűvé számukra az engedelmességet, amikor úgy kezdjük a mondatot, hogy ne tedd ezt meg ezt. So when we find warm, loving ways to say what to do, it's easier for them to respond. Sokkal könnyebben tudnak ahhoz kapcsolódni, amikor meleg hangú, kedves módon mondjuk, hogy mit tegyenek. There's naturally times when we yell at our kids. Naturally times when we yell. Igen. Vannak olyan természetes időszakok, amikor felemeljük a hangunkat. Come here now. Gyere ide most! Stop! Állj meg! And it's important we can do that when we need to. És nyilván ennek is megvan a helye, amikor erre szükség van. But whenever the child's brain gets into a stress, de mindig, amikor egy ilyen stressz löketet kap a baba agya, meg egy ilyen szorongás löketet, it's harder for them to listen to you. Akkor sokkal nehezebb utána hallgatnia ránk, nem hallja, amit mondunk. And it's harder for them to do the right thing. És nehezebb számukra a helyes dolgot tenni. So if you say, hey, come here. Vagy ezt mondod, hogy hé, gyere csak. Get that eye contact, smile. Vedd fel a szemkontaktust, mosolyog. Because if you look cross, that can stress them. De hogyha átnézel rajta, az stresszeli. I'm talking about the ideal here, we'll all do the other stuff too. Az ideális esetről beszélek, de hát az élet az néha hoz mást is magával. So we get down to their height. Lemegyünk az ő magasságára. Hey, come here. Hé, gyere csak. We're going to do something special. Gyere, valami különlegeset fogunk csinálni. Go to the park. És elmegyünk a parkba. It's going to be fun. Nagyon mókás lesz. Shall we get your shoes on now? Fölveszük a cipőt? Yay. Gyere, igen. Come and sit here and have a hug. Gyere, hadd öleljelek meg. And I'll hug you while I put your shoes on. Gyere, és miközben megölellek, fölhúzzuk a cipőt, jó? So the eye contact, the quiet voice, the excitement, the A warmth. szemkontaktus, a csendes hang, a lelkesedés, az ölelés. The more the child feels loved, the easier it is for them to listen to what you want and to do it. Minél inkább szeretve érzi magát, annál könnyebb számára engedelmeskedni és azt tenni, amit kérünk. So that's a bit about discipline on that one. But babies are really little. Nagyon fontosak ezek a dolgok a fegyelmezéssel kapcsolatban már egész pici korban. And some parents want their children to obey like from the minute they're born. Vannak szülők, akik már ilyen nagyon merev engedelmességet várnak a születés pillanatától. And if their children don't obey them, they feel like they're bad parents. És amikor a gyerek nem engedelmeskedik, ebből arra következtetnek, hogy biztosan rossz szülő vagyok. Most children are not really being naughty, they're just not hearing you. De sokszor a gyerek nem rossz, csak esetleg nem hallott téged. Or they don't really understand what you're saying. Vagy nem értette, hogy mit akarsz mondani neki. Or you give them 3 things to do and they can only remember one of them. Vagy 3 dolgot kértél tőle, de csak egyre tud emlékezni. Or we might say something but they understand it differently. Vagy mondtál valamit, amit ő teljesen máshogy értelmezett. So once I told my son, my 3-year-old son, amikor a 3 éves fiamnak azt mondtam, I said, Nathan, gyere csak. I have to go to the freezer in the garage and get pizza for dinner. Most ki kell mennem a garázsba, ahol a hűtőszekrény van, a fagyasztó, és ki kell vennem a pizzát a vacsorához. I'm going to leave you for 2 minutes. 2 percre most itt hagylak téged. With Joel, your little brother. Joel-el, a kis testvéreddel. He was about 1.
Ő akkor 1 éves volt. Now listen. Most figyelj. I want you to watch him, right? Szeretném, hogy figyeld őt, nézd őt. Nathan nods. Yes, mommy. Jó? Menni fog? I'll Igen. watch Joel. Igen, nézni fogom, figyelni fogom. So I go to the garage. Kimentem a garázsba, I get the pizza. fagyasztóból kivettem a pizzát, Come back into the house. visszajöttem a házba, 2 minutes. 2 perc telt el. Joel has taken a plant Joel kivette a virágot a cseréből, twice as high as that. 2-szer akkora, mint az, He's tipped it over. kiborította, He's pulled it out of the plant pot. kihúzta a földet a cseréből, He's dragged it halfway across the living room. és a nappali szoba felét beterítette vele. There's soil everywhere. Mindenhol virágföld volt, And he's sitting there és ott ült, and he's holding the plant like this. és fogta így a kezében a növényt, And he looks like a beaver. és mint a hód rágta a törzsét. I'm like, Én meg okay. azt mondtam, jaj, mamám. So I take the scene in. Calm, mummy. Próbáltam megnyugtatni saját magamat, tett kedvessé a mamit, Nathan, és mondom, Nathan, can you tell me what happened? el tudod nekem mondani, hogy mi történt? Yes, I was watching Joel and it was Igen, so funny. ahogy kérted, néztem Joe-t, és olyan mókás volt. Because the word for just watching television is the same as the word for look after him, right? Mert a nézés, a figyelem az ugyanaz a szó, mint amit használunk, amikor nézed a tévét. Hát nézted, nem? Nézte. So he just watched him. Ő nézte az öccsét. I hadn't told him, make sure Joel doesn't eat the plant, right? És azt nem hangsúlyoztam ki külön, hogy arra is figyelj, hogy az öcséd ne egye meg a szobanövényt. So I learned. Megtanultam a leckét. My Jewish friends told me that A zsidó barátaim mesélték, they don't see children under 12 as disobeying. hogy ők a 12 éves kor alatti gyerekekre nem is alkalmazzák az engedetlenség kifejezését. They see them as learning. Ők nem engedetlenséget látnak, hanem tanulási When folyamatot. they're 12 and they have their bar mitzvah or their bat mitzvah, Amikor 12 évesek és megünneplik a bár micvát vagy a bat micvát, that says, now I'm under the law. akkor kerülnek a törvény alá. Up until that time, they are learning. Eddig az időszakig ők tanulnak. And the responsibility is for the parent to learn with them and help them to learn. És a szülőnek az a dolga, hogy serkentse ezt a tanulást. And yes, I do think children under 12 can be obedient and learn too. És igen, and a misbehave. 12 év alatti gyerekeket is lehet tanítani engedelmességre, és tanítjuk is őket rá. But we never help a child to behave better by doing anything that makes them feel worse. De soha nem segítünk egy gyereket abban, hogy jobbá váljon azzal, hogy mindent megteszünk azért, hogy rosszul érezze magát. So when does this one finish? Mikor fejezzük most? Fél egy. Half past or quarter past. Okay, that's fine. Yeah, that's what I was working to. You can Just go on, checking. yeah. So I have a whole seminar online called Loving Limits. If you want to see my seminar on discipline. Van egy egész előadásom a szeretetteljes korlátokról vagy határokról, akik angolul tudnak, utána tudtok a YouTube-on nézni, az a fegyelmezésről szól. Because a lot of the times when we think babies are upset, we are missing some of their needs that we can take care of. Mert a legtöbbször, amikor egy kisbaba hát így jelez, akkor csak arról van szó, hogy valamilyen szükséglete éppen nem teljesül. Is this the lessons? Yeah. Okay. Yeah, creation, good So the baby steps just has 4 lessons. Csak 4 tanulmány van a babaléptekben. And they start at any time. They can start anywhere in this process. És ez az, hogy mit tartalmazon a doboz. Okay. It's hard for me to look in 2 directions, sorry. I'm not a chameleon, you know. Okay? Yeah? Yeah. So the first quarter in the year would be creation. Az első negyedév a teremtésről szól. The second, the good shepherd. A második a jó pásztorról. And then Noah and the animals. Noé és az állatok. And then a special baby. És egy különös kisbaba. So doesn't matter where they start. Teljesen mindegy, hogy hol kezdtek bele. But they're designed to work for quarter 1, 2, 3, 4. De a lényeg az, hogy 4 negyedév van, és bárhol elkezdheted, bárhol folytathatod, egyet vegyél végig egyszerre. And so there's different things they need for each one.
Mindegyikhez más dolgokra van szükség. So say for example, creation, you have a Bible. Például a teremtéshez ott van a Biblia, A light for God making light. Then a fan to make some legyező, wind. hogy kis szelet tudj imitálni, A cup of water. pohár víz, A flower. mű vagy igazi virág, It can be a toy flower. lehet egy játékvirág, A little light up star or a star of some kind. csillag, Little birds, toy birds. madárka, Little életű, fish. halacska, As realistic as possible. amilyen valósághű csak lehet. Photos of the baby or a little mirror so they can see themselves. Fotó a kisbabáról, vagy tükör, A picture of Jesus egy kép Jézusról, and a noisemaker. és valami hangkeltő eszköz. I found this lovely noisemaker. Ez például számomra nagyon kedves. And this is a really nice one to play at the beginning of worship for a baby. És nagyon szép ezzel így az áhítat kezdetére felhívni a kisbaba figyelmét. Because it's unbreakable. Mert nem lehet eltörni, It can't hurt them, but it has a nice noise. és olyan kellemes, nem irritáló hangja van. And when they get older, they can do it too. És amikor nagyobbak, akkor ők is tudják So rázni. if you have the same thing every time that you make a noise with, when you're going to do your worship, then they recognize. Ugyanazt a dolgot ismételjük minden alkalommal, amikor az áhítatot tartjuk, megrázzuk, és ebből tudja, aha, áhítat idő jön. And it's nice that it's like heart-shaped, and this is a time to think about És that. nekem ez külön kedves, hogy szív alakú, mert akkor ez a szeretetre fókuszál. Although the baby has no idea what a heart is. Nyilván a babának But, fogalma nincs arról, hogy mit jelent a szív. nice. Ezeket a jelentés társításokat később fogja megtenni It's nice hozzá. for mommy and daddy. So, and then you can see how the lessons go. They És akkor have, látod, ahogy a foglalkozás felépül. it tells you what to say, have a little rhyme. The rhyme troubles me too, because they're a nuisance when you... Van egy kis versike Translate is, them. ami nekem szintén fejtörést okoz, de még nagyobbat a fordítóknak. There was a thought that they wanted all these lessons in rhyme, and I said, don't. Volt do egy them olyan in elképzelés, rhyme. hogy az összes leckét rímekbe foglalják, és mondta, hogy csak azt ne. Because it would be an absolute nightmare for translators. Ez a teljes rémálom a fordító számára. And the first ones they sent me, the rhyming was so bad. It was like, És az első verzió, ami elküldtek, annyira rosszul hangzott angolul is a rím, úgyhogy azt mondtam, ezt inkább ne erőltessük. I wouldn't have read it to my dog. Nem akarom a kutyámat sem megijeszteni az, hogy ilyen verset olvasok neki. And I don't have a dog, but anyway. Bár nincs kutyám, de mindegy. I just thought, no, this is not going Azt to be mondtam, helpful. nem. Ez nem az az irány, amit mi veszünk. If you can think of something that rhymes that works well for you, do it, but I didn't want the lessons to be made in rhyme. Ha nektek vannak olyan versikéitek, amik nálatok jól működnek, használjátok nyilván, csak én nem akartam ezzel is akadályozni a használatát az anyagnak. They have a memory verse, but clearly the baby is not going to Van say egy the memory verse. memóriavers, But the goals for the amit nyilván a baba creation nem fog visszamondani. is that you'll tell them God made the world because he loves you. De a lényeg az, hogy a baba tudja meg, Isten azért teremtette a világot, mert And they will szeret feel téged. happy and loved by mommy and daddy, and when they go to Sabbath school. És érezze szeretve magát anyától, apától, meg a bácsiktól, néniktől, akik ott vannak a szombatiskolán. And that slowly they will engage in the little stories. És aztán, ahogy nyílik az elméje, egyre többet tud meg a történetekből. And it says, and when possible, say thank you, Jesus. És amikor csak lehetséges, mondd ki a jelenlétében, hogy köszönöm, But Jézus. no baby under one can say these words. De ne várd el 1 éves kor alatt, hogy ezt Maybe they will visszamondja. clap. So adapt. And then they have like a little prayer to say and how to blow on them. God Van egy made kis the wind. imádság, ami ilyen tevékenységekkel párosul, fúj rá egy kicsit, érezze, And God made the sky up high. hogy fölnézünk az égre, And God made the water. Isten teremtette a vizet, All the water in the whole world. az összes vizet az egész világon, And then there's a little song. van egy kis ének, And then they show the flower. van egy virág, amit ilyenkor megmutatunk. Then they have a little song and a see something from every day. Van minden napra valami, amit megmutathatunk neki. Now, one of the very special things with baby steps Az egyik különleges dolog a babaléptekben, is the thing for the parents. It's down here. Is it down here? They had some of the classes.
Okay, we'll find them in a minute. So Előbb-utóbb majd megtaláljuk. they have. So what happens when they come to the class with their baby? Mi történik a szülőkkel, amikor eljönnek a csoportba a babájukkal? They will experience the little story time and the singing. Akkor jön az éneklés, a történetmesélés. The teacher will have their things there. A tanítónak ott vannak az eszközei. If possible, it's nice if they can be the similar things to what they have at home, but doesn't matter. Jó az, hogyha valami hasonlót használunk a csoportban is, mint amit a szülők otthon használnak, de ha nem tudjátok megoldani, nem baj, attól ugyanolyan jó lehet. And then the parents bring their babies. És aztán elhozzák a babájukat a szülők, And maybe they put them on a quilt or a blanket on the és floor. leteszik a földre egy ilyen szőnyegre, vagy takaróra, vagy pokrócra. And then they have a small group of parents. És ott van a szülőknek a kis csoportja. And this is really the most important bit. És ez a legfontosabb része az egésznek. So it's important for the baby to have their time. Fontos a babának, legyen meg az ő ideje, But then there's a time for building up the parents. de ott van az ideje annak is, hogy építsük fel a szülőket. And it would be good if we could even experience this together. I don't know whether you have samples of this, do you? Did you get them? No, don't worry. No. So it's I was just watching, but I don't have that. it's just an A5 sheet, Ez egy A5-ös lap, and they get one each week, minden héten egyet kapnak and they belőle, can keep them in a little binder. összegyűjthetik egy kis mappába, And each week they have a topic. és mindig van egy téma. So I didn't write this one, Ezt nem én írtam, but I wrote a lot of the parent studies for the last 2 quarters, de maybe the last 3. két Yeah. utolsó negyedévből sokat én írtam. So for 3 quarters, I had quite a big input into these. Tehát jó mélyen beleástam magam ezekbe. But this one is focused on what do we speak to our children. Ez például arra fókuszál, hogy hogyan és mit beszéljünk a gyerekünknek. And it just talks about speaking the words we speak A szavak, amelyeket kimondunk, and the tone in which we speak them és a hangsúly, amivel kimondjuk, are so powerful, annyira erőteljes és nagy hatású, like I showed you. ahogy mutattam is. How can we be more careful about our words Hogyan lehetünk még figyelmesebbek és gondosabbak a szavainkra? so we take care of the child's identity? Úgy, hogy a gyermekünk identitásának a képződéséhez We're hozzájáruljunk. not saying things around the baby that make them feel bad, Hogy ne mondjunk olyat a jelenlétükben, amitől rosszul érzik magukat. even when we change their nappy. Még akkor is, amikor a pelenkát cseréljük. And so we don't go, stinky, yucky, dirty Nem boy. mondjuk azt, hogy fúj, de büdös, de piszkos, fúj. Oh, it's horrible. Ez rettenetes. We say, oh, this is lovely. Hanem azt mondjuk, jaj, de jó, ez igazán kedves. I'm going to make you feel better. Tudod mit? Olyat csinálunk, amitől még jobban érzed magad. Let's lift up your little feet. Kidobjuk. And we're going to wipe you all nice and clean. És most szépen, tisztára letöröllek. Doesn't that feel better? Ugye milyen jó érzés? You are so wonderfully made. Olyan gyönyörű vagy. Every bit of you. Minden részed God csodálatos. made you perfectly. Mert Isten tökéletesnek And alkotott I love téged. every part of you. És én szeretlek téged tetőtől talpig. Even though they're not aware of all your words. Akkor is, hogyha nem értelmezik a szavaidat, They build up a picture that they are treasured and valuable and beautiful. de átmegy az a kép, hogy ők értékesek, szeretnivalók, And when we give them jók. the eye contact while we're changing them, we can see them smile. És hogyha van szemkontaktusod vele, miközben cseréled a pelust, mosolyogsz rá. But if we express and disgust at De that hogyha time, gusztustalannak látjuk a dolgot, vagy undort fejezünk ki a they kind of pelenkálláskor, pick up that something about me is not okay. akkor az a kép jelenik meg bennük, hogy So- valami velem kapcsolatban nincs rendben. Even the words we use, Még a szavak is, amiket használunk, build them up. felépítik őket. Speak good truth to them. Mondj jó dolgokat Tell róluk. them how much you love them Mondd el nekik, mennyire szereted and őket, how much God loves them. és hogy Isten mennyire szereti And őket, smile. és mosolyogj. Because the more we smile, the calmer they are. Mert ha mindig mosolyognak rájuk, ők is ilyen emberekké válnak. So then it gives time for the parents to connect. És aztán jön a szülőknek az idejük arra, hogy kapcsolódjanak, And so the parents can chat and say, can you think of a time when someone said something that really encouraged you? ez volt az, igen. Ja, hogy ezen belül, bocsánat, igen.
So connect. Can you think of a time when someone said something that really encouraged you? Kapcsolódás. Mikor mondott neked valaki olyan dolgot, ami bátorítólag hatott rád? Or comforted you? Vagy megvigasztalt? Can you think of that now? Vissza tudsz erre most emlékezni? What's the nicest thing someone said to you in the last week or two? Az elmúlt 1-2 hét során mi volt a legszebb dolog, amit valaki mondott neked? And imagine you would share that as parents. És képzeld el, hogy a szülők ezt egymással megosztják. And how did it feel when someone speaks well to you? És milyen érzést váltott ki belőled, amikor valaki kedvesen, szépen Then you beszélt pray hozzá? together Aztán imádkoznak együtt, and you have a discussion. és van egy beszélgetés. You break into pairs if there are twos. És kettesével beszélhetik meg a dolgokat, If there's only one parent, it's the teacher and the parent. de olyan is lehet, hogy a tanító és az egyik szülő, hogyha csak egy szülő jön. So whoever teaches the baby class needs to be good at interacting, creating a small group. Az a tanító, aki ezt a csoportot tanítja, az legyen jó az interakcióban a csoport tagjaival. Legyen ez az erőssége. But you might have two people doing the class, and one person might do the baby things, and then one person might be the one who Az is leads the group. nagyszerű, hogyha 2 személy van egyszerre jelen, mint tanító, az egyik a szülőkkel foglalkozik inkább, a másik pedig a babákra figyel. And then there are several Bible verses, És aztán van néhány bibliavers, and people will discuss them in twos. ezeket kétfős csoportokban megbeszélik, Each pair has a different Bible verse. és minden páros egy másik biblia szöveget kap, Or you might want to read them all out if there's just a couple of you. és fel is olvashatják őket, And then discuss what you learned from the verses. és aztán beszélgessenek arról, hogy mit tanultak ezekből a versekből. And then it has some thoughts. És aztán vannak ilyen idézetek, gondolatok. It says, which of the following thoughts about our words do you want to think about this week? Melyik idézet szólít meg téged a szavakkal kapcsolatban? Hogyan gondolkodhatnál erről a hét folyamán? And then there's some Bible verses and some quotes from Ellen White. Vannak Ellen White idézetek, bibliaversek, és más szerzőktől is idézetek. There's one from Blaise Pascal. Blaise Pascaltól is van például. Kind words do not cost much, but they accomplish much. A kedves szavak nem kerülnek sokba, de sokat váltanak ki, sok mindent váltanak ki. And then there's a challenge. És aztán van egy kihívás. Think of some parental commands commonly used with children in your culture. Gondolj egy olyan szülői utasításra, amit a te kultúrádban gyakran mondanak a gyerekeknek. Come here, do that. Gyere ide, csináld ezt! Stupid child. Te, buta gyerek! And think how you would reword them to model the respect and kindness you want your children to learn. És fogalmazd ezt át úgy, hogy megfeleljen annak, amit most a szavak hatásáról tanultál, és úgy tud alkalmazni, nem pedig úgy, ahogy a kultúrád diktálja. So how would you say them differently? Hogyan mondanád másként? And then there's a prayer at the end. És aztán van egy imádság a végén. And then the parents are encouraged to, during the week, talk about what they discussed in the class with their spouse, if their spouse wasn't there. És bátorítjuk őket arra, hogy otthon erről a házastársukkal beszélgessenek. And maybe even think about how they talk to one another. És talán ez elindítja azt a gondolatkört is, hogy hogyan is szoktunk mi amúgy egymással beszélgetni otthon. So I'm just going to give you a chance now to think about, one of you think about something that's commonly said as a parenting command in Hungary. Most szeretnék nektek is lehetőséget adni arra, hogy picit gondoljátok végig, hogy itt Magyarországon mit szoktak gyakran szülők mondani a gyerekeknek. Something that might not be so respectful. I mean, every culture has these. Talán olyan dolog, ami nem annyira tiszteletteljes, minden kultúrában van ilyen. And then talk about what you would say differently. How could És you word that? beszéljétek meg így kétfős csoportban azt, hogy hogyan fogalmaznátok át, mit mondanátok helyette. And how could you use those words in a Sabbath school too? És ezt hogyan tudnátok a szombatiskolán használni. So I just want you to discuss that together for a couple of Beszéljétek minutes. ezt meg pár perc alatt. So is the video embedded in here? It's a I little don't video. think so. Because it's Probably we it's have the quite video separately, but useful it to see the video of it must happening. be on. If you need it from here, we can.
Jesus said, "Let the little children come unto me." Feedback on that. What did you transform into better words? Mit változtattatok meg szebb szavakra? Milyen ilyen szülői felhívásokra jutottatok? What did you learn from the exercise? Mit tanultatok ebből a gyakorlatból? Maybe they're all hungry. Talán már éhesek vagytok. Mondok egy példát, közösen összehoztuk a barátnőmmel, hogy We have one example. a veszélyes dolgoknál, amikor a kicsik When it comes to dangerous things, olyan helyre, mint a kájha közelébe, vagy valami forró when it gets dolog close, van, the baby gets close to something hot, azért ott hajlamosabbak vagyunk hangosabban, erőteljesebben egy then we tend nem more to speak nem szabad. loudly. No, you shouldn't touch this. És akkor inkább mondjuk azt egy ilyen hangutánzó szóval, hogy au, ez fájni fog, ez forró. Maybe we say rather, "Ow, it's going to hurt." That's a good idea. Perfect. Excellent. Nagyon jó, ez egy nagyon jó ötlet. It's a good idea to collect some of these turned around phrases and Jó write ilyen them. megfordított frázisokat összegyűjteni. And keep a list in your Sabbath school class to remind you to say them. És in a a positive szombatiskolai way. csoportban is úgy kéznél tartani, hogy emlékeztessen bennünket a Any other ideas? Zolikákkal, Danikákkal. Anyone else ready to share? Más? Igen. Például az, hogy maradj csöndbe, vagy halkan, vagy Be quiet! ahelyett, hogy kicsit halkabban mondod, én is halkan mondom, akkor is megértem. I can hear even if you speak very silently. That's a good one. Nagyon jó. Yes. Oh, my daughter says, I can't hear you when you shout like that. Nem hallak jól, amikor ilyen hangosan kiabálsz, szokta a lányom mondani a gyerekeinek. And then she says, please can you talk in your kind voice? És tudnád kérlek a kedves hangodat használni, mert azt jobban hallom. She will also say, if they're really upset about something they can't have, Valami olyan dologra, amit nem kaphatnak meg a gyerekek, és emiatt nagyon kikelnek magukból, a lányom például azt mondaná, she will say, I know it's really sad when we can't have what we want. hogy tudom, ez egy olyan szomorú dolog, amikor nem kaphatjuk meg, amit szeretnénk. I know that's painful, Tudom, hogy ez fáj, but I'm here to hold you while you feel sad. de én itt vagyok, és tartalak téged akkor is, amikor szomorú vagy. I've learned from my daughter. Ezt megtanultam a lányomtól. So it's I good wonder that where she learned that. it's good that every generation improves in these things some way. Milyen jó, hogy az újabb generációk egyre jobbá válnak dolgokban. Well, Alive in Jesus have made a little video Van egy of, kis videó az Életöröm Jézusban programról, to introduce the baby steps, azért, hogy a baba lépteket so you can bemutassa. relax and watch this before lunch. Úgyhogy mielőtt ebédelni mennénk, egy kicsit dőljetek hátra, relaxáljatok és nézzétek meg. Jesus said, "Let the little children come unto me," but before they are old enough to come to him themselves, we must bring them.
We can teach them to know Him and love Him. We can show them what it's like to begin to grow the most important relationship they will ever have. You hold this little life in your care on loan from God. It's a sacred responsibility to train up a child in His ways. If you are a new or seasoned parent, caregiver, or grandparent, you can bring your baby to Jesus from the very moment they are born. The General Conference of the Seventh-day Adventist Church has developed the new Alive in Jesus Sabbath School curriculum, along with new resources to help you and your baby to grow spiritually. The book Baby Steps, Growing with Jesus, shares facts, milestones, encouraging messages, and 4 simple quarterly programs for daily worship with your baby. Every day at the same time if possible, when your baby is rested and fed, place them in a regular spot and spend just 15 minutes singing and talking to them about Jesus. Show them pictures and let them hold props. Keep these special items just for this worship time. Your baby will learn to anticipate this time together. This same program is then duplicated at church. Even if there are just 1 or 2 babies at your church, you can still use the Alive in Jesus Baby Sabbath School curriculum. The worship program you have shared with your baby at home is repeated at Sabbath School. The order of songs, the props, and the same messages are shared with your baby by the Sabbath School teacher. You'll notice that this familiarity will bring joy and delight to your baby after just a few weeks of repetition. The Baby's Teachers program offers advice for Sabbath School teachers, as well as the same 4 quarterly programs that are included in the Baby Steps Parent Guide. After the 15-minute Baby Sabbath School program finishes, parents can gather around with other parents for a short time of discussion and sharing. This parent time is the second half of Sabbath School and is really a spiritual parenting small group. Each parent will be given a handout which includes ideas for discussion, Bible reading, reflection, prayer, questions to discuss at home, and practical tips to use for the week ahead. Parents can collect and keep these parent time handouts to use as a reference at different stages in your child's development. Growing our children is the work of a lifetime that begins when they are babies. So whether you are a parent, a grandparent, or a caregiver, you can make an eternal difference to the life of the little one in your care. One of the greatest miracles in life is for someone to have a consistent daily walk with Jesus. This doesn't begin in the distant future, it can begin now. Our work for Christ is to begin with the family, in the home. There is no missionary field more important than this. And the lady speaking there, A hölgy, aki itt beszélt, Nina Atchison, has been the incredible brain behind all of this. Ő a hihetetlen elme az egész mögött. And what she has done is so complex. És amit ő véghez vitt, az annyira komplex. Every lesson has something like at least 17 stages. Minden leckének van legalább 17 fokozata, állomása. Probably more now because they've done podcasts of the lessons and so many other things that are on the Alive in Jesus website. Talán már több is, mert annyi minden hozzájött még a podcastek formájában és rengeteg más anyag formájában. Only 2 levels are going to be produced this next year. 2 szintet fognak a következő évben létrehozni. Because they tried to launch them all at once and it was too much for Nina. Mert it was just unbelievable. Volt egy olyan elképzelés is, hogy minden korosztálynak egyszerre, de egyszerűen kivitelezhetetlenül sok volt, ezért felmenő rendszerben lépésről lépésre. Tehát most az első 2 korcsoport. So we'll start with baby steps and beginners. A baba léptekkel és a apró léptekkel kezdjük. You'll be glad to know kindergarten and primary will have the same Bible lesson. Talán örömötökre fog szolgálni, hogy az óvis
és az általános iskolások ugyanazokat a bibliai történeteket veszik végig. So you can join them together. Ezért akár együtt is tudjátok őket tanítani. And they have 2 quarters Old Testament in time sequence. És 2 negyed évben ószövetségi történetek lesznek, időrendi sorrendben. And then 2 quarters New Testament. És 2 negyed évben pedig új szövetségi történetek. So that we don't have like several years without Jesus. Tehát nem lesz az, hogy több év csak Jézusról. But they will go in time sequence. De mindegyik időrendi sorrendben halad. And then junior and és aztán jön a junior, az ifjúsági. Like teen, junior teen. És a tini. So we'll start, junior will start before creation in the story of the great controversy. A junior anyag az visszamegy a teremtés előtti időre, a nagy küzdelem témáját öleli fel. And it will go entirely in sequence through the whole Bible. És időrendi sorrendben végigmegy az egész Biblián a jelentősebb eseményeken. Through topics in the great controversy. És a nagy küzdelem nézőpontján keresztül veszi ezeket majd végig. And end in the earth made new. És az új földig, az újjáteremtett földig jut el, tehát így átíveli az egész történelmet. About 5 or 6 years. Ez egy 5-6 év anyaga, amit így lefed. And then they will do young adult lessons too. És aztán a fiatal felnőtteknek is szól. And they're applying faith to our everyday challenges. A kistiniknek. Applying faith to our everyday challenges. És ott pedig az a téma a tinikornál, hogy hogyan lehet alkalmazni a hitet a mindennapok kihívásaiban. With special little features on positive health and mental health. És fontos részek kerülnek kiemelésre a mentális egészség és a fizikai egészség témáiból. So you can see where it's going and how it comes. Látjátok, hogy hova fut ki az egész. Let me tell you, when our young people have finished doing all of these lessons. Hadd mondjam el nektek, hogyha a fiataljaink ezen az egészen végigmennek, a születésüktől a tínédzser korukig, we might have to have a really good look at our adult lessons. akkor lehet, hogy újra kell majd néznünk a felnőtt szombatiskolát is. Because I found an adult lesson book in my office when I arrived at the Trans-European Division. Találtam egy felnőtt szombatiskolai leckét az irodámban, amikor elkezdtem a divíziónál dolgozni. I came there in 2016. Én 2016. 2016-ban jöttem a divízióhoz. And this old lesson book was from 1917. És ez a régi szombatiskolai lecke, ez 1917-ből származott. And it had exactly the same format it has today. És ugyanaz a formátuma volt, mint ma. When we are building our spiritual nurture on the new things we're learning now, we really need to think eventually about the adult class. Hogyha a gyerekeknek a hitét új módon kezdjük el építeni, akkor azt hiszem, hogy nagyon nagy szükségünk lesz arra, hogy a felnőtt szombatiskolákat is újra gondoljuk, mert túl kevés lesz nekik. Well, these young people are going to go, what happened here? Mert akkor ezek a fiatalok azt fogják mondani, hogy hűha, itt mi történt? Itt most visszaestünk a fejlődésben. I want to go back to beginners. Akkor én inkább visszamegyek az apró léptekhez. So anyway, I think it's time for lunch. Would you want to say grace? Yes. Itt az ebédidő. Te? Imádkozzunk. Az imádkozzunk, a többes számú használat az azt jelenti, hogy Gabi imádkozzál. Csak fordítok így a saját családi nyelvünkből. Jól értettelek, drágám? Jó, köszönöm. Mennyei édesatyánk, köszönjük neked azokat a dolgokat, amelyeket már is megtanulhattunk, és köszönjük, hogy nyitod az elménket, tágítod a szemléletünket, és olyan szívesen látnánk most magunk előtt a gyerekeket, és már adnánk át nekik még jobban, hogy te mennyire szereted őket. Köszönjük, hogy a szeretetedet most az étel formájában is megízlelhetjük, és köszönjük, hogy itt vagy velünk, köszönjük az ételt, a gondoskodó szeretetedet Jézus nevében. Amen. Szeretettel várunk benneteket akkor a konyhában. Többféle pizza van, de mindegyik vegetáriánus. Van vegán is, van vegetáriánus is. Ja, és szerintem az előadónk háta mögött most szeretnénk nektek elmondani valamit.
Az autóból ki fogunk csempészni egy kis dobozt, amiben van egy számára alkalmas és az ő étkezési különlegességeihez szabott édesség, nem akarom a nevét mondani a dolognak, mert hogy neki holnap egy fontos napja lesz, és arra gondoltunk, hogy így a 18. szülinapjának a 48. jubileumát, vagy 45. jubileumát megünnepelhetnénk együtt így megelőlegezve, úgyhogy amikor látjátok, hogy majd a tányéron hozunk valamit, akkor majd lelkesen énekeljetek, jó? És angolul, jó? Oké, és kihoztad már eset?